calling me, calling me. They'll be calling me royalty. Best to give me loyalty, 'cause I'm taking the world, you'll see. They'll be calling me, calling me. They'll be calling me royalty. Szia! Szia néző! Hello! Most indítom a játékot, mert nincs kedvem elindítani, majd még egyszer elindítani. Mindegy, tudjuk, elsőre nem szokta bekapcsolni, úgyhogy most indítom a játékot. Szia! Witcher 2 van. Remélem mindenki jól érzi magát, remélem mindenki tűri ezt a fantasztikus időjárást. Akarok én plusz fényt. Na mindegy, legyen kicsit csak a fény, nem? Így meg már. Ja. És van kép, yay! Ilyen félhomályba fogok játszani inkább, bocs. Nem akarom, hogy kiégjen a retinám. Korán van még ahhoz. Yay! Na, szóval folytatjuk a Witcher 2-t. A Witcherzőt. Remélhetőleg nem fog semmi bugolni. Ha igen, akkor szomorú leszek. Azon nyomban be is töltötte, azt nézed. Itt ha csak abba se hagytuk volna. Macskák meg mennek neki a deszkának. Majd elfáradt az egyik, a másik is elfáradt. Ezek ilyen ritmus macskák. Ugyanazt csinálják. Na. Szóval fogalmam sincs, hogy ja igen, megyünk a kémkedést intézni. Igazam van? De én még azt akartam megnézni egyébként, csak úgy mondom. Hogy hol tudok én venni.
mondjuk fegyvert vagy valamit. Vagy itt errefele nem élnek ilyesmivel? Szia, Belca! Azt mondja, pa! Mert én szerintem ott nem árultak fegyvert. A kikötőbe. Mára egyet talán így árulnak. Csak úgy kíváncsiságból. Vagy max azokat, amiket árul ez. Tartós szabja. 14-21. Aztán mutatja, mi az, amit hordok. Ja, de ez 13. Hát ez még jobb, ez a fegyver. Vérzés, mérgezés. Ez meg a sérülés csökkentés. Én azt hordom? Nem is ezt hordom. Miért nem tudom megnézni, melyiket hordom? Plusz 8-as páncél. Hát végül is van rá pénzem. Ezüstkard. Ezüstkardból se lenne rossz egy jobb. Végül is van pénz lóvére, nem? De nekem szerintem milyen az ezüstkardom, nem? Tök jó lenne megnézni. Nem lehet valahol megnézni, hogy milyen, amit hordok? Anélkül kilépnék. A inventoryba. De megveszem, van pénz lóvére. Ezt megveszem, ezt a páncélt, mert tetszik. Megveszek mindent. Kéne egy-két rúna. Életerő, mert nem tudom, hogy kell kiszedni. Sebzés, naprúna, sebzés pluszot. Égéses, vérzéses. Ilyen nem, azt tudom, hogy még volt, de ilyen ilyen drága. Nem baj, veszek legyen. Hát jó megy. Jó megy a burgerátnak. Mert ebből lehetne kiszedni a dolgokat, az tök jó lenne. 24 órán tér. Pedig azt nem ilyen menő volt. Szia Zappely, hello! Mindegy, ezt a diabéteszest azt eladom. El kéne adni valami olyat, ami sokat ér. Az egész szériző? Annyit. Bőr. Eladok belőle, ha már olyan sok volt. Folytod idét szagy. Na jó. Gazdagság. Volt. 12-19. Azt mondom, hogy szerintem ez tök ugyanaz a kardot vettem meg még egyszer. Sőt, ez még gyengébb is. Jó, kibasztam magammal. És ez mennyi? 15-22. Itt is jó kibasztam magammal. Mondjuk annyi, hogy ez még mérgez is. Meg ez legalább annyi, hogy van benne egy hely.
Plusz 8 páncél, ez meg plusz 10, ami rajtam van. Jó van az, nem? És akkor tegyünk bele, hogy legyen benne életerő. Mit írt ki? Memé! Ez csak fegyverbe megy bele. Hát az szopi. Nos, hát elköltöttem a pénzem a semmire. De milyen jót csináltam, nem? Hát, akkor mindegy. Jó biznisz volt. Meg előtte meg kéne csinálni ezt a... Már nincs is itt az a marg... Ja, már nem lehet megcsinálni. A picsába. Hát akkor mindegy. Megyünk. Hát most elszomorodtam, azt hittem, hogy menő leszek fegyverekkel, meg ilyenekkel. Arról nem volt, itt nem teheted meg. Mi? És itt megtehetem? Nem tudok meditálni. Itt már engedi. Azt mondja, alkonyat. 8 óra az eddig bejött. 8 órai. Hát mondjuk annyira még nincs sötét. Too early. Return after dark. Azt hiszem, akkor éjfélkor kell jönni. Súlyra amúgy... 30 kilót bírunk el még köbö. Szóval elég sötétnek kell lennie. Vernyák vannak a békák, akkor elég sötét van. Your chariot awaits, fair youth. The good spirits of this tower will guide and protect you. Azt a micsoda vicci. Micsoda vicci figurák ezek? Where are you? Hiding? You like playing hide and seek? I'll find you. Most itt nekem settengetni kéne.
De hát nem is voltam settenkedőbe. Hogy settenkedjek, ha nem vagyok settenkedőbe? Nem vagyok settenkedő üzemmódba. Azt magától csinálja. Most settenkedik. Jó lapot! Szerintem észrevettek. Hello! Eltűntem. Azt mondja, hova lett? Hogy megállt az őr? Hova lett? Hova? Eltűnt. Biztos elszaladt. Azok meg ott állnak, hogy... Szerintem nem látnak. Most ezért ugrottam föl, hogy leugorja. Ja, mondjuk ajtót kerültem. Na ennyi, látjátok, itt kell settenkedni. Tolja a fiszteket. Ez ki ez? Ja, a jány lesz, nem? Újabb bőr. Új. Fordulj meg. Szerintem ez nem fog megfordulni. Ja. Én nem itt kell várjál. Itt. Jó van, a föl kell pörögni. Mindig csak az a fránya erőszak. De érted, nem akart megfordulni. Szia! De te is izé vagy? Gonosz. Egy mindenki gonosz. Kard. Már nem ciperek magammal a kardot. Szia. De hogy settenkedjek, ha nem fordulnak meg ilyenek? És nem bele egy fejbedobásba. Cicak. Cicak. Szerintem amúgy valamit nem jól csinálok. Mármint, hogy szerintem settenkedni kéne. De a zene visszakapcsol, szóval még akkor jó. Mondjuk... Adtam, tehát így küldi, azt gondolom. Gondolom még megy.
Hello. Szerintem nem jó helyen vagyok, nem? Ja, de. Ez egy néni. Who the hell are you? What do you want? Ő Helen. The key to the upper quarters. I know you have it. You want to free the elven girl. Your efforts are in vain. Like an Earthling's prophecy, the seed has been planted and will soon... Shut up and give me the key. The key. The key. Előszedi a bököt, figyeld meg. Where did I put it? Mi? Meghalunk. Hó, nem? Hát voltam felkészülve a quick time-ra. Hogy levágtuk a fejét? Be vagyunk kokózva. Nem lehet kimenni. Jó napot! Szerintem itt gond van. Nem tudom, de ez a fegyver nem valami combos így első izére. Most visszajöttem oda, ahol... Levágok mindenkit. Mindenki csak kardot ad. Szóval szerintem nekem nem kellett volna kijönni. De mindegy. Bár lehet, hogy ki kellett volna jönni, mert itt lehet fölmenni, nem? Ezek szerint nem. Akkor ide minek lehet följönni? Majd itt jövünk le. Én vagyok a settenkedő. Hol a bánatba lehet fölmenni? Ajaj, tipi-tapi dino. Ez be volt. Itt a nagy csettenkedés. Amit a kis sebzés, a gyors az úgy semmit nem érne. Mondjuk kombózik.
Szerintem ha megöljük a izét, akkor lesz meg a kulcs. Csak felvette a kardot. Most legfelül van a jány. Stay away. You're dressed like a whore, behave like one. First I'll plough you, and then I'll slice off your tits. Does that strike your fancy? Cut off your own, whoreson! Oh, I love it when bitches bark. Ez föl kell. Szia. Ezek fölkeltek. Ja, hogy ezek ennyien vannak? Oh. Kicsit úgy érzem, hogy egy kicsit agresszívba vágtam magam itt most nagyon. Még ő lopakodósra küldi. De hát hogy lehet belopakodni úgy, hogyha szembeáll veled az őr? Nem? Folyamatosan. A játékot nem nagyon zavarja, lekaszálok mindenkit. Addig engem se izgat. It's a trap! Look out! Nyomtam. Boss fight. Szerű. Them events should have killed all you freaks. Au. Mármint a sima ütés alig sebezne. Make him die in pain. What now, Dorito? Swiveling. Na. Quick, untie me. Jó, várjál jány, ezt lootolok. Lent ízéhoz szóljatok, hogy szedjem ki a cuccot. Mi beszélgetni kell vele. Beszélgessünk. Geralt, we've no time to lose. She needs help. We need to get her out of here. Thanks, Geralt. I heard something behind that door. Szóval a kis izét is fosszuk ki, a kis ládát lenne. Moril. Don't leave me here. Please. You don't look like a whore, elf. My name is Moral. What month is it? This is no time to chat. Ez nem az, Can you akinek walk? csináltuk volna a I'll not küldit. stay here any longer. Even if I must crawl out. She won't make it through the garden, Geralt. We must leave by the front. Lead the way. We'll be right behind you. So, what month is it? Lammas. Autumn's begun. When they kidnapped me, it was snowing. And the child's father is... This child has only a mother. When I realized I was pregnant, I wanted to kill myself. I can't make it. I think I... Damn! Her water broke. Geralt, change of plans. Ja, hogy ez terhes. Back to the tower. I need a clean bed, hot water and some time. We can't be disturbed. Go get help!
Most nem mászolunk. A heavy az viszont jó erős. Ezt mind csak a ládikáért csinálom. Gyere ládika. Hát ez egy fantasztikus levél. Megérte. Itt fura, hogy nincs zene, nem? Meg effekt hangok nincsenek, hogy esik az eső, meg ilyenek. Amit a bagos lenne. Geralt, I see we're in time. Where have you been, Roach? A little problem along the way. Nincsenek effekt hangok. Úgy különösebben, vagy én nem tudom. Szerintem itt esőhangnak kéne lennie. Mi történik? Jaj. Meg se tudom ütni. Az olyan izgalmas így, hogy nincsenek hangok. Lehet, hogy megint újra kell indítani a játékot. The Temerian Special Forces, created by Foltest to combat the Scoia'tael after the First War with Nilfgaard. Veterans, professionals, the best of the best. This is the end, Roach. See these emblems? Temerian lilies, that's all I lacked. I've defeated the commanders of all the Special Forces in the north. Now I shall unite the Scoia'tael. Finish what you started. I shan't kill you, Roach. We Enshe never kill the last specimens of dying breeds. Live on and remember who defeated you. Remember he can do so again. Va fail, Vernon Roach. You're making a mistake, Jorveth. I will find you. And I kill you. The horseman ran away, but I'm sure he'll show up again. Bloody non-humans. Enough of Jorveth. What's with Laredo and where's Vess? Laredo's dead. I saved Vess. Barely. What happened? Your plan was hardly the most. A boy, Geralt! A healthy What the- boy! Whose child is that? Morals. Whose? We found an elf woman Laredo kidnapped almost a year ago. He was the father. I'd never touch a she-elf. The boat awaits. De elegem van, hogy ilyenkor minek kell nyomogatni gombokat.
Why did you do it? Why? Ugyan szar, hogy nincsenek ilyen effektek, meg izé. Mindig van valami bug egyébként, ez elég durva, hogy ennyire bugos. Don't touch me! Don't touch me. I hate this town. Prepare the boat. We sail immediately. What about the kid? It's not coming with us. And who in this hellhole will take in a half-breed? Saharam. Take it to Saharam in Lobendon. And make sure to tell him it's Morrel's child. Tehát nincs semmi effekt hang. Ki kell lépni. Szia. Szia. Ha én szinkronizálok. Esik az eső. Esik az eső. Esik az eső. Kereg a gyerek, esik az eső. Legjobb szinkron hang vagyok. Bebagolt ott a lopakodós résznél. Most szerintem meg videó lenne, csak nincs. Ja, itt videó lenne, de nincs. Most el sem tudok kattintani. Na jó. Be se lehet zárni. Kezd elegem lenni egyébként ebből. Most ki se tudok altabolni. És ez egy vicces lesz, nem enged kialtapolni. Mármint... Így nehéz lesz feladatkezelőt is előhozni. Vagy bármi egyebet. Hát Ctrl-Delete-re behozza. Aha, csak nincs egér. Ha-ha! Na hát... Tehát abszolút nincs egerem. Sehol. Amivel amúgy nem lenne probléma. Most volt valami hang, hallottátok? Mert legalább el lehetett skippelni és ment tovább a játék. Igen, csak megnyitom a feladatkezelőt és az is a főképernyőn nyílik meg. Ezzel a problémám a következő, hogy nem nyílik meg. Szóval ilyenkor lófasz nem tudok csinálni vele. Mertem én is, hogy nem volt effekt hanghoz, vagy hagyján, de most semmi nincs. És nem az egér merült le, hanem szimplán a játék szarta össze magát úgy, hogy nem lehet... Tehát hiába van full képernyőn. Az a baj, most nyomok egy Alt F4-et, akkor tudja, hogy a izé zárul be valami más. Nem. Semmi nem zárul be. Szóval nem tudok a feladatkezelőt se tudom előhozni, van elő van hozva, ugye, csak a főképernyőn van. Amit eltakar a játék. Várjál. Most valami van. Az most várjál, Windows-t elő tudom hozni, így van, egér.
Viszont nem tudom a feladatkezelőt előhozni. Nem tudom bezárni a játékot se. A Windows gombra, na várjál. Valahogy át kéne húznom a feladatkezelőt erre a monitorra. Ami hát nem fog működni. Sorry srácok, hogy ez van, de most már legalább van egerem. És próbálnám bezárni a játékot. Ami azért nehéz, mert feladatkezelő nélkül, ami a főképernyőn van, az úgy eléggé problémás. De mindjárt megoldom. Enter. Most. Billentyűzetet kellett megoldani. A jó hír, hogy sikerült megoldani a bezárást. Már csak a másik kérdés az, hogy hol volt mentés. Illetve elindul-e a játék. És egyebek. Hát ennyi bug tényleg nem volt még az első részben se. És az elején ennek se volt. De aztán egyre több hang, videó, minden. Már nem is tudom már mik voltak. És remélem látni fogja. Oké, látja az OBS, fantasztikus. Hát ez nem most volt. Az a mentés, mindegy. The Temerian Special Forces, created by Foltest to combat the Scoia'tael after the First War with Nilfgaard. Már hang. Veterans, professionals, the best of the best. This is the end, Roach. See these emblems? Temerian lilies, that's all I lacked. I've defeated the commanders of all the special forces in the north. Now I shall unite the Scoia'tael. Finish what you started. I shan't kill you, Roach. We Enshe never kill the last specimens of dying breeds. Live on and remember who defeated you. Remember he can do so again. Va failed, Vernon Roach. You're making a mistake, Hjorveth. I will find you. And I kill you. The horseman ran away, but I'm sure Egy he'll azért show up másabb, again. nem? Bloody non-humans. Enough of Itt Hjorveth. most What's készülök, with hogy Laredo and kattintsak. where's Vess? Laredo's dead. I saved Vess. Barely. What happened? Your plan was hardly the most. Még megy a farkas tutulás is. What the? Whose child is that? Morals. Whose? We found an elf woman Laredo kidnapped almost a year ago. He was the father. I'd never touch a she-elf. Most kattintottam. Jó, pofán basszuk. Enough! We don't have time for that. The ship's waiting. Hát azért ez a pofán basszásért azért megérte. Na, látjátok, a sikítást se lehetett hallani. Why did you do it? Why? Szia, Tipcsi! Don't touch me! I hate this town. Prepare the boat. We sail immediately. What about the kid? It's not coming with us. Szerintem megint Who in this bebagolt a hang. hellhole will take in a half-breed? Na most megint nincs zene. Saharam. Take it to Saharam in Lobenden. And make sure to tell him it's Moral's child. Tudja a videó, nem most van videó? Van hang is, jó. Ja, még ezután jött a videó, várjál.
De legalább zene van. Ugat a kutya? Ah, már jó, addig ez nem volt. Azért valljuk be, az én szinkronom jobb volt. Átvezető videó lesz. Nem úgy tűnik. De keci, ez akkor egy szar. És most legalább tovább enged? Legalább el lehetett kattintani, de szerintem ilyenkor fogja magát és kifagy a játék a faszba. Most próbálgatom a kattintás, hogy át lehet ugrani a videót. Az tennap bejött. De most nem. És a monitor is elsötétül. Jó, és ugyanaz a szitu, ha jól látom. Remek, jó, fasza. Remek, zsír. Jó, akkor nem tudom ezen a részen, hogy fogunk átjutni. Már most mondom. Most azt kéne, hogy a feladatkezelőre ráviszem az egeret, így előjön. Aha, várjál. Tab nem reagál rá. Az nagyon jó. Most még az a trükk se jön be, amit csináltam eddig. Egér ilyenkor előjön, ráviszem, és akkor ilyenkor kéne nekem tabozni egyet, hogy a feladatkezelőbe egér, vagy mi az, billentyűzettel tudjam csinálni a dolgokat, de nem tudom. Hát srácok, ez roppant vicces. Most egerem sincs. A sors se akarja azt, hogy ma játszak egyébként. Úgy semmivel se. Most egerem sincs. Látom, hogy megy a izé, de nem látom úgy konkrétan az egeret. Jó, így nehéz lesz bezárni a játékot. Ezt már most mondom nektek. Mert az előbb működött ez a trükk. Általában így szoktam bezárni olyan dolgokat, aminél így behal a cucc. Most az sem működik. Hát... most várjál, most a másik monitoron megjelent az egér. Az már valami. Nem tudom, hogy fogunk ezen átmenni. Ezen a videón. Az a baj, most rákattintok a feladatkezelőre. Nem tudok rátabozni. Haj, baszki. Jó, hát fogalmam sincs, így akkor zárjam be a játékot. Nem tudok rátabozni. Most megint nincs egerem. Megint nincs egerem.
Ez most van egerem. Várjátok, megpróbálom akkor így bezárni. Asztalról, de ez igazából ilyenkor semmit nem ér. Hát sorry, érte srácok, hogy ez van. De igazából én semmit nem igazán tudok ezzel kezdeni. Sajnos. Az a büdös nagy helyzet. Igen. Most van egér. Rá tudnék tabolni erre a szarra, de nem tudok rátabolni. Nem tudom, miért nem tudok rátabolni a feladatkezelőre. Pedig az előbb bejött ez a trükk, ugye, hogy ráviszem az egeret az asztalon, ha az asztal előjön, az már egy jó dolog. És akkor csak ráviszem az egeret, és akkor ilyenkor az elvileg aktívnak kéne, hogy legyen. Mert ha rákattintasz, akkor eltűnik. És így nem tudok áthúzni ugye ablakot se másik monitorra, mert nem tudok rákattintani. Ez a fő probléma. Tehát, hogy... Jó, hát nem tudom. Most erre ugye a megoldás az lenne, hogy... Mert a legegyszerűbb, hogy újraindítani a gépet, de az biztos, hogy nem fogok. Ezért gépet újraindítani. Holott az előbb meg lehetett oldani. Itt a feladat kezelőnél nyomok egy tabot, amivel rávinni a izét, és erre ráviszi a Windowsra a cuccot. Megőrülök. Itt se tudom kiixelni a játékot. Soha nem tudom kiixelni a játékot. Úgy kéne elérnem valahogy a feladatkezelőt, bár érdekes, mert a másik monitoron úgy tudom elérni, hogy a izén ne legyen, és mégse tudok rátapolni. Jó, hát nem tudom, srácok. Faszom videó miatt bebagol a cucc. Tegnap is szívóztunk vele, de tegnap legalább el lehetett nyomni. És teljesen beakad a játék a háttérbe. Nem tudom kilépni belőle, nem tudom elérni a feladatkezelőt így. Jó, hát nem tudom, tehát hogy most ez megint olyan, hogy az előbb sikerült azzal a trükkel, amivel szoktam ezt megoldani. A lényeg az, hogy el kell érni ugye valahogy a tálcát, hogy a feladatkezelő megjelenjen, ami meg is jelenik így, hogyha rajta tartom az egeret, akkor ugye fölugrik a monitoron, csak valamiért tabbal nem tudok rajta navigálni. Ugye, hogyha nincs egér, akkor úgy lehet rajta navigálni, hogy a tabbal kiválasztod a kategóriát, ugye, és lemész a nyilakkal magára a játékra, megnyitod, és akkor nyomsz egy delete-et, és akkor ki lehet belőle lépni, de itt most, ahogy tabot nyomom meg, akkor a Windows menüjen jön elő. Úgyhogy nem is hozom elő a Windows menüt, tehát hogy... Ez innentől szopó.
Hát, és hiába a másik monitorodon nem tudom áthúzni. Így is nincs is a Windows elő, és így se akarja megnyitni. Most sikerül, várjál. Azt mondja, hogy... Jó, most sikerült. Nagy nehezen. Bezárnom. Érdekes, hogy most miért, na mindegy. Ne beszélgessünk róla. Jó, akkor most a kérdés, hogy fogunk átlépni ezen a részen? Kérdezem én. Hogy fogunk átlépni ezen a részen, hogy nem lesz lehetőség a videót elnyomni? Ha csak nem megadta már a videós cuccot, és még a menübe megpróbálom előhozni, mint ahogy tegnap. De itt nincs még az. Itt még nincs benne. Jó, hát annyit tudok még, hogy esetleg egy kicsivel korábbi mentést visszatöltök. Nem tudom. Jobb ötletem nincs. Per pill. Ennyit tudok próbálni. Hiába néztem a másikat, nem ment át a célzó, hogy üssem le. Ez is olyan jól meg van oldva. Miért nem jutott akkor eszükbe még egy sima lokkon? Tehát, hogy ez a kijelölődés, hogyha rá kell nézni a másikra, most ezt tölti be. De én nem ezt akarom betölteni, mert szerintem ez nem jó. Úgyhogy inkább innen töltöm be újra. Most érdekes, simán működik az átnézés a másikra. Most megint nem működött. Tehát most megint azt nézem, és csak most ugrik át. Lépcsőn nem tudta kivégezni. Szóval egyáltalán nem biztos, hogy ez megoldja, amúgy, csak mondom.
Geralt, I see Aztán we're már in ez se time. tört be. Where have you been, Roach? A little problem along the way. Itt megint nincs zene, nem? Ja. Ez megint bugos. Megint bugos. Ez már most bugos. Innen hallani a hangon. Geralt, I see we're in time. Where have you been, Roach? The Temerian. This is the. You'll make... The horseman ran away, but I'm sure he'll show up again. Bloody non-humans. Enough of your Veth. What's with Laredo and where's Vess? Laredo's dead. I saved Vess, barely. What happened? Your plan was hardly the most. A boy, Geralt! A healthy boy! What the? Whose child is that? Morals. Whose? We found an elf woman Laredo kidnapped almost a year ago. He was the father. I'd never touch a she-elf. Köpés hang nem volt. Meg pofon hang sincs. Enough! We don't... Tehát már elbagol a hang. Már átugrom, mert tök mindegy, meg kifagy. Látjátok? Már most sincs olyan hang. Megpróbálom elnyomni, mielőtt betölt a videó, vagy valami. Nem, ezen a részen bebagol az egész. És látjátok, hogy visszatöltöm, jó, aztán elmegy a hang, és onnantól kezdve kész. RIP. Átvezető videónál meg kiakad az egész. Most annyit tudok csinálni, hogy az első altabnál megjelenik a izé, ez nagyon jó. Csak ugyanúgy nincs egerem. Szóval nem tudom mit csináljak. Az egész küldetést töltsem vissza. Azt véled már állandóan ez a kibaszott Discord. Mindegy, most újra indítottam a izét is, a gogot is. Witcher 2. Play. Nem tudom. És próbáljam meg az egész küldit visszatölteni. Kétlem, hogy megoldaná. Mert már ott a hang szarakodott. Küldi alatt is. Nem tudom, próbáljuk meg. Már itt elmegy a hang. Egyébként, már még izé van. Zene van, de már a békák már nem kutyolnak. You like playing hide and seek? I'll find you.
playing hide and seek now. Wait till I find you, little sparrow. Naughty girl. Meglátjuk. És akkor ő lesz az, aki nem fordul meg. Ő az, aki nem fordul meg. Egyébként lehet, hogy be lehetett volna menni máshol is. De ő honnan tudja, hogy én itt levágtam őt? Ez csak egy kérdés. Get him, man! Ja, hogy azok ott tesznek. Haha. Some more! Code red! Itt volt a kokszos néni, igaz? Who the hell are you? What do you want? The key to the upper quarters. I know you have it. You want to free the elven girl. Your efforts are in vain. Like in Ithleen's prophecy, the seed has been planted and will soon... Shut up and give me the key. The key? The key? Where did I put it? Megnyomtam.
Így is bekokszolt. Nem mellesleg. Én azt nem értem, hogy innen hogy nem lehet fölmenni amúgy. Fura. Szerintem lebuktunk. Or maybe not. Ez a visítás az amúgy mi? Várjál, mert üzenni kell, triggerelni kell az ajtót, nem? Jó, hogy amúgy még erre kell jönni. Várjál, így, igen. Stay away. You're dressed like a whore, behave like one. First I'll plow you, and then I'll slice off your tits. Does that strike you honnan? fancy? Have your own horse, son. Oh, I love it when bitches bark. Nem keltek fel. Most már igen. Sziasztok! Ja, megint nincs zene, mondjuk lehet, hogy direkt. Király kellett volna bejutni. De hát végül is bejutottunk, nem? Itt se vagyok. Ele, már fenébe. Azt hittem nem már. De itt már nincs zene. Úgyhogy szerintem már nem lesz jó. It's a trap! Most mondom, hogy már nincs zene. Már nem jó. Tehát már bugos. Ott lent, hogy egyszer elmegy a támadó zene, egyszer ott bugol be. You won't leave here alive! Most nem tudom, akkor megint töltsem vissza, de hát akkor is be fog bugolni. In shining armor come to save his bitch. Where's your white stallion? What now, Laredo? Balls shriveling. És esetleg tudok egy olyat csinálni. Quick, untie me. De az a baj, ha elmentem, is bugolhat, nem? A hang. Most van hang. Geralt, we've no time to lose. Most van zene. Thanks, Geralt. I heard something behind that door. Persze, ez még semmit nem jelent. Don't leave me here. Please. You don't look. Most ezeket elnyomom.
Ezt már hallottuk, ugye? What month is it? Lammas. Autumn's begun. When they kidnapped me, it was snowing. And the child's father is... This child has only a mother. When I realized I was pregnant, I wanted to kill myself. Don't say that. I am N. I can't make it. I think I... Damn! Her water broke. Geralt, change of plans. But Back to the tower. I need a clean bed, hot water, and some time. We can't be disturbed. Go get help! Warning! Intruder in the tower! Tök, hogy én ezeket már egyszer kinyírtam amúgy. Azok sokan vannak. Ha, átütött az asztalt. Nem blokkolja. Nincs életem. Értem. Jó volt. Azért nem nyomtam rá a betöltésre, mert már innen akarom folytatni. Mert itt volt még hang. Thanks, Geralt. I heard something behind that door. Bármennyire is fura, most így kell játszani. Ezen a részen valahogy át kell jutni. Az átvezető videós részen. Don't leave me. Sure. So, what month is it? Lammas. Autumn's begun. When they kidnapped me, it was snowing. And the child's father is... This child has only a mother. When I realized I was pregnant, I wanted to kill myself. Don't say... I can't make it. Dad! But... Back! Warning! Intruder in the tower! És van valami papír, de azt nem lehet felvenni. Oké, és most mentek egyet. Nem tudok menteni. Nem, itt nem lehet menteni. Ez a legnagyobb baj.
De szerintem már nem jó a hang. Ha engem kérdeztek. Itt már nehezen akar betölteni az Geralt, I see átjátszást. we're in time. Where És have you itt been, Roach? kúródik el. A little problem along the way. Itt kúródik el. Ennél a résznél kúródik el a hang. Itt kúródik el a hang. Ott az átvezető nem videó, mert csak egy izé. Egy in-game bejátszás. Ott kicsit már izél, hogy nem akarja betölteni, és onnantól kezdve már nincs effekt. Szóval itt kúródik el az egész, úgyhogy ezzel nem tudom akkor, hogy fogunk átmenni. Hát, hogy itt már alig akar betölteni a videó. The horseman ran away, but I'm sure he'll show up again. Bloody non-humans. Enough of your Veth. What's with Laredo and where's Vess? Laredo's dead. I saved Vess. Barely. Nem tudom, mit Your csinálják. plan was hardly the most. A boy, Geralt! What the? Whose child is that? Morals. Whose? Bár mikor jó volt a hang, akkor We found an akkor sem elf ment woman át a Laredo videó, kidnapped nem? almost a year ago. He was the father. Mert volt, amikor jó volt a hang. I'd never touch a she-elf. The boat awaits. Akkor sem ment túl a videón, szóval... Prepare. Itt kéne valahogy... Ja, itt ki is lép? Vagy mi történt? Most ott jobb klikkeltem, és így kiklikkeltem a játékból. Tehát még azt se lehet, hogy gyorsan átklikkelem. Tegnap legalább az működött, hogy oké, nem volt kép, nyomtam hosszan a izét. Ugye a jobb klikket, azzal lehet átugrani a videót, és akkor átugortam, mert elindult a háttérbe, csak nem látszódott. Itt jelenleg az se lehet. És most megint játszok ugyanazt, bazd meg. Jó, nem tudom, srácok. Gyere, mi a megoldás? Nem tudok rá mit mondani. Most akkor mi legyen? Nem lehet átjutni ezen. Senki nem futott bele hasonlóba, aki játszott a játékkal? Mert itt látjátok, itt jó. Most ugye jó a hang. Na, most szinkron hang nincs. Most nincs szinkron. What the? Whose child is that? Most vissza. Morals. Whose? We found an elf woman Laredo kidnapped almost a year ago. He was the father. I'd never touch a she-elf. Enough. We don't have time for that.
The ship's waiting. Most át lehet ugrani. Ezt is át lehet ugrani. And make Most nem tudom, megpróbálom átugrani, hát ha... Tehát most volt hang, és úgyse jó. Most volt hang, és úgyse jó. Itt tud, hogy egy ilyen átvezető videó jönne, ugye, mert mennénk a másik helyre, aminél tegnap is szarakodott, de ott legalább el lehetett nyomni. Még ha nem is láttuk. Most ment tovább a játék. Itt viszont nem lehet. Hát, fasza. Senki nem talál róla valamit egyébként? Gondolom nem is nagyon nézi senki. És az a baj, hogy ilyen... Nem, azt sem tudom, hogy más elindul egyáltalán. Most ez elindult. Ez is elindult. Nem tudom, hát ez segít, hogy elindítja az ember. The horseman ran away, but I'm sure he'll show up again. Csak a szinkron megy el. Valami nagyon nem jó ezzel a küldetéssel. What the? Who's charged? Ez a izék küldetés egyébként, a halál az árulóra. morals. Who's? We found an elf woman living kidnapped almost a year ago. He was Oda the ordított a father. gyerek. I'd never touch a she-elf. The boat awaits. Itt hangbága van, de nagyon durván. Why did you do it? Why? De most itt nem pörgetek el semmit, hát ha. Szia Gorman! Tök jó, hogy már lassan 1,5 óra játszok, aztán nem tudok tovább jutni, bazd meg, mert vágos a játék. Prepare the boat. We sail immediately. What about the kid? It's not coming with us. And who in this hellhole will take in a half-breed? Saharim. Take it to Saharim in Lobenden. And Hát make ha sure most, to hogy az tell him elején it's elindítottam Morrow's egy child. pár videót, hát ha most tovább lép. Most abba bízok.
Most kutya nem ugatott. Nem. Egyszerűen nem tölt be ez a videó. Ami tegnap is volt, és el lehetett nyomni, de ezt nem lehet elnyomni. Nem tölt be még annyira se, hogy el lehessen nyomni. Ugyanúgy fekete képernyő volt tegnap is. De legalább annyi, hogy futott a háttérbe. Meg lehet próbálni, nem teljes képernyőn futtatod? Aha. Hát jó. Csak abból ti nem fogtok sokat látni. Szerintem. De megpróbálom. Nem tudom, hogy láttok-e majd belőle valamit. Teljes képernyő kikapcsolva. Oké. Játék indítása. Ja, mert utána, hogyha átjutok rajta, akkor utána vissza tudom állítani. Ha működik. Nem tudom, hogy ilyenkor látszódik-e majd bármi. Szerintem látszódni fog, csak keret lesz nálam. Nincs is keret. Láttok belőle? Láttok belőle. Remélem akkor átállította. Finish. The horseman ran away, but I'm sure he'll show up again. Enough of your vet. What's with Laredo and where's Vess? Laredo's dead. I saved Vess, barely. What happened? Your plan was hardly the Én nem most. értem, hogy akkor ez miért nem teljes A képernyő. boy, Geralt! A healthy boy! Whose child is that? Morals. Whose? We found an elf woman Laredo kidnapped almost a year ago. He was the father. Ugyanúgy teljes képernyőben van. I'd never touch a she-elf. The boat awaits. Prepare the... What about the kid? It's not... Say, and make sure. The assassin had had his day. Very true. He'd kidnapped Triss Marigold. It seemed like Foltest's life had not been enough. It seemed like the killer also wanted the monarch's former advisor. There was no time to think. It was time to act. Grabbing Geralt, I embarked on a voyage upriver, deeper into the Pontar Valley. There, in a region known as Lormark, King Henselt of Kenwyn had made camp with his army. King is the key word here, denoting the central figure in my plan to capture the Kingslayer. The special forces of King made the soil lie lightly upon him. Foltest had lost some of their customary enthusiasm. Egy dolgot nem értek, hogy így is teljes képernyőben van. A single joke of the how many ways can you skin an elf variety. Which only goes to support my theory that the human mind is capable of producing a finite amount of horror before some manner of reflection springs itself upon it. It must have been a massacre! Bones everywhere! How in the world did Cleversig harness so much of the power? Do you always get so excited at the sight of skulls, Death Mode? Nem tudom, nálam így is teljes képernyő. Nálatok magic. Nem értem, de mindegy. Spells that win wars. Thousands incinerated in seconds. Yes. Ez mi a After jó which Isten Sabrina volt? Cleversig was burned at the stake.
And the Pontar Valley remains within Edern's borders. Edern is a carcass. Still showing life signs, but the Ez realm's days are nálatok is numbered. hallatszott? No peasant revolt can change that. You're wrong, Deathmold. This country lives. I can feel it. Like an old wounded bear. Ez mi a jó Isten scars, volt? hounds all round it, but still strong. Still deadly. This will be a good war. But sire, the Edirnian barons won't dare stand against you. You shall see that shortly. I've prepared everything. Először azt hittem, hogy finkorászik a karakter. Mi az Isten volt ez? Jézusom. Hail to Henselt! To Tanzaville, can you feel that? Magic still beats strongly in this place. Shivers run down my spine. Nem is tudtam olvasni a szöveget most. Most tudom, mi történik. Talán egy anomália válálunk szembe. Ez volt az anomáliának a hangja. Or I promise you that heads will roll. Azt hittem, kiszakad a dobhártyám. Még egy ilyen anomália is, szörnyet halok. Baron Fellet has forever hinted Long that he live would gladly Hansel! change his Kedwen! Fellet Always is and unparalleled forever! Scum. The other nobles are panic-stricken at the very thought of Saskia with her peasant and non-human rebels. They are unprepared to fight and know it very well. Ja, sáska volt, tényleg. Has he named his price? De sáskáról beszélnek. Ez volt a hangja. Jézusom. Én azt hittem, hogy ez valami, ez is ilyen hangbág vagy valami. Még az ütő is megállt bennem. Alulról, felülről. We most humbly greet His Majesty Henselt, King of Kedwen, heir to the dynasty of the Unicorn, Lord of Ard-Carreg, Archduke of Banard, and Vanquisher of Nilfgaard. Welcome to Edern. Hát gondold el, hogy kakas helyett ez kukorékor reggel. Your Majesty surely jests. I couldn't be more serious. How much for your signatures? 100,000 Novigrad crowns, we thought, to each of us, and the titles of Marquis. Ooh. We speak of Upper Edern, of coal and silver mines, numerous factories, the sole white marble quarry this side of the Yaruga, and the North's main east-west trade route. We speak of Lawmark. I advise you to adopt the new nomenclature. In exchange, we shall swear fealty and acknowledge your majesty as sovereign of these lands. You'll receive 50,000 apiece and no additional titles. Also, you'll provide guides and supplies to my army. My men will install themselves in your castles. Your armed men will gather under Sorcerer Deathmold's command and will set out to quell the peasant rebellion. Sire, the common folk will hate. They simply won't understand. Yes, Fellet, they will hate you, but at least this way you'll live. Comfortably, I might add. Refuse and die, by my hand, or that of Saskia the Dragon Slayer. Sire, we accept your conditions. Deathmold, the scroll. Sire, there is yet the matter of Prince Stennis and his rights to these lands. So long as he lives, so long as the prince lives, he'll force his claims. Then kill him, Fellet. Sire, I'm no warrior. In that case, shut up and sign.
Sire, the Dragon Slayer approaches, white flag in hand. Excellent. Let her pass. What are you waiting for? Pick up those quills and sign. Just out of curiosity. Hello. What does Upper Eden sell for these Ő a days? sárkányölő? 50,000. How much would you have demanded, lass? King, command your vulture to shut his beak before I thrust his cockerel up his arse and twist so hard he'll crow until noon reverts to morning. Sire, you must have her restrained. Kártya van. Shut up, Deathmold. I've rather taken a liking to this Saskia. Say your piece, woman. King, withdraw your army, recognize Upper Eden's sovereignty and your persecution of non-humans, and give them leave to quit your realm. Do this and save yourself and your army. You have balls, woman. Igen, és ez 24 óra, még a sima Witcher több volt. I am Henselt of Ard Carraig. I'll not run from a woman, az is. even if she be a dragon slayer. I see one other solution. You and I, King, here and now, Mondjuk before amennyit these basszakodunk folk a and the játékkal. gods, I challenge you. 50 óra As in lesz. the old days, when the honourable ruled this world, Upper Eden to the victor. The lass has gone mad. To challenge a king. Sire, this is absurd. We shall crush them in battle. They say the lass has slain a dragon. She could be dangerous. Precisely why she makes a worthy foe. Don't disappoint me, Dragon Slayer. Please show me how it's done. Begin! Mutasd csak, mami. És fogadjunk ki, leszek a királya, ami. Tovább megyünk, tovább. Facing one another in a chivalrous duel shall be Henselt of Ard Carraig, King of Kedwin, Sovereign of Caingorn and Malior, last of the line of the Unicorn, and Saskia, the wench who killed a dragon. The victor shall take Lormar. Mondjuk ez Sáskáról beszélt, nem erről beszélt, csak Sáskának olvasom a Saskiát. Lehet, hogy Csajnak van ilyen hangja. Neki van pajzsa. Igazi király vagyok, figyelj. Na gyere! Ez ilyen lassúsággal hogy ölte meg a izét? A sárkányt. Pedig jó csaj egyébként. Megint nincs hang. Stop! Stop in the name of Creve, Freyr and Melitele! Most ilyen zenének kellett volna mennie. Drámai zene, drámai zene, meglepődés, Isten, hogy lehet valamilyen bagosszar? Most így őszintén. Azt hinné az ember, hogy az egy az izé nem volt ennyire bagos, de az meg... És a legszebb az, hogy ki sem fog bagolni. Hey, halt! What's with you, Zivik? Booze Major Batty? Don't you recognize me? I'll be ploughed and damned. Why the hell did you bring him here, Roach? He's a witcher. I know who the whoreson is. Ploughing Kingslayer at the gate of a king's camp? Why, he's not even bound. Easy, lads. The witcher's no murderer, I'll vouch for that. As for kings, well, I desperately need to see yours. You're in for a wait then, Mr. Special Mission Knight.
Bizsöreg a nyaklánc, nem hallom. Don't move, mutant! One of you go get the sergeant, and while you're at it, fetch a solid piece of rope to bind the freak. Come on, Civic, no need for that. Where'd you say the king was? Out in the fields somewhere, negotiating. Hey, Kingslayer, drop your weapons, or do I need to pack a bolt up your arse? Don't move! Don't even twitch, mutant! Tehát a vörös áska. Annak tuti lesz, amivel beszarjak. Hands where I can see him! Shoot! Smash the freak! What the fuck? Nem tudom, de most dramaturgiai zene kell, hogy legyen. Dam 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 dam. Nem láttam semmit. Miért begol? De még így is begol a hang. Ezek hullalák. Jön a Witcher. Pam, pam, pam. Ez akkor kellett volna, amikor fölnéz. Hogy mi van az égen. Nagy semmi. These specters were my soldiers. Jó, volt mentés. Mennyi az idő? 50 volt mentés volt. Töltsük már be, mert így hang így szar. Köszi a cheers. These specters were my soldiers. It's Sabrina's curse. My other sight's later. We have to go on. Endure, friends. I must focus enough power for the spell. Ők nem szeretik a tüzet, ha jól látom. Itt azt szerintem senki nem szereti. Meghaltam. A játékos időnek vége. These specters were my soldiers. Nincs hang. Mármit, hogy... Megint nincs hang. It's Sabrina's curse. Admire the sights later. We have to go on. Endure, friends. I must focus enough power for the spell. Igazából csak zene nincs. Ez nagy. Jó. Jaj, még egy nagy. Oh. Szia, Saberix. Lehet, hogy a hang az DLC-s. Vagy a zene. Aztán azt nem vettem meg.
De most már vissza se tölt. Ez a legszebb, hogy vissza se tölt. Hát effektek vannak. A zene nincs csak szerintem. Kéne már fejleszteni ezeket a képességeket is, hogy erősebbek legyenek. Au, ezek fájnak. Valaki töltsön már fel kicsit. Guess they'll never learn. Az, hogy elütik a izéból a csapdába, pedig az jó megállítja. Harc! Harc! Pedig tényleg a játék elejénél semmi probléma nem volt. Most azóta folyamatosan bugol. De most itt robbanás hang se, tehát nincs minden effekt. Meg, tehát nem csak a bugos, nem csak a zene. Ready! Stay close to me! What the hell? Where did the sun go? It's an eclipse. Somebody cast a curse. A very powerful one. És lootolni hogy fogok? I'll try to disperse the fog. A loot meg ott marad. Milyen jó, nekem is ilyen villámlóbot kéne. Piu, piu, piu. Piu, piu, piu. Elég menő az öreg. Mondja, hogy boom headshot, boom headshot. I'm too old for this. Az biztos. Főleg hang nélkül. Lemerült az elektromosba. Jöttek a lidércek. Fú, ezeket beutáltam az agyba. Elszívják a energiáját a öregnek. It's Cleversick's curse.
She's out to kill me! Stay close to me, sire. It's not far now. Let's hope so. Fura. Hogy meg se javul. Fura ez nekem. Kicsit zavaró. Belemegyek körül. Piu, piu, piu. Megy a hedi. Piu, piu. Amúgy elég laza, nem? Új, megjönnek a leaders nyomások. Az akkor lenne nehéz, hogyha védeni kéne a királyt. Guess they'll never learn. Halál eszencia. The fog is dissipating. We're near its end. Úristen, jön a halálcsillag. Tosztja a hediket, az biztos. Ezt gondolom így egy kicsit látványosabb lenne rendes hanggal. Nem csak egy nagyon pium, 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 pium. Nem is pazarlom az erőmet. Itt van egy ilyen izékő. Clash Royale van. Nem tudom, mi ez a Clash Royale. De biztos. Amint tudom, mi a Clash Royale, csak sose játszottam vele meg ilyenek. Clash Royale-val. Shit, you stink. Leloptam a killt. Úgy tűnik, nem is akar visszajönni a hang. Elég szomorú. Deathmold, Sheeler, meet me in my tent. You're to explain what the hell happened there, and how we're to get rid of it. As you command, Your Majesty. I'll tolerate no delays on this matter, and summon all my company commanders. Immediately, Your Majesty. Corporal, I'd like you to watch the Witcher closely. He just pulled me from a magic hell, so I doubt he wants my head as he took fall tests. But I'll not have him wandering round the camp like some stray dog. Occupy him for a time, then bring him to my tent. Sire, I must request an audience. Later. I'll see my mages first, then the Witcher. Ah, just lovely. Visszahozza, de utána el is tud menni. Little war. Know where I might wet my Nekem ez a throat bajom. around here. Roach,
willing to vouch for this overgrown urchin? He did not kill Foltest or Demavend, if that's what you're asking. You've got my assurance on that. Good enough for me. Let's go then. De mentek egyet, aztán... Előbb visszatöltöttem, akkor jó volt, Del is ment utána. Ugyanúgy. Nem tudom, valami robbant. Most nem tudom, kell-e lenni zenének, vagy nem. Hogy rábaszt a szajtot. Hát nem tudom, szerintem valami zenének kéne lennie. És szerintem csak akkor fog megoldódni, ha kilépek, meg vissza. Akkor szinkronizál. Kírja majd, vedd meg a játék. És mi van, hogyha visszaraknám izére? Teljes képernyőre. Most, hogy nincs átvezető videó, mert tudjuk, hogyha így vacakol, akkor csak át kell állítani. Ha vacakol az átvezető videó. Ha ugyanígy elakadnánk, mint az izébe, akkor csak simán átállítom. Akkor most már tudjuk, mihez kell nyúlni. Lehet, hogy ez meg megoldja a hangot. Lehet, hogy így van hang, úgy meg átvezető videó nincs, így meg volt átvezető videó, csak hang nincs. Érted? Egyszer ez jár, egyszer az. Na, de most van zene. Vagy ilyen hang. Meg fúj a szél. Let's go. Tehát, hogy most van zene. We don't have all day. Our armorer, busy as ever with military commissions, but he'll take a private commission from time to time. Hát ahhoz képest, hogy tehát tényleg az egyen nem volt ennyi baj. I've got the coin. The army stands to gain, not lose by me. I should think so. So? Yeah, I should think so. Na, várjak, már volt valami készítés. Ez ugye a boat. De ennek nincs foglalata. Nagyot sebez, de meh. Már mondjuk pénzem sincs, mert megvettem a sok szart. Mondjuk akkor lehet elkérálnom a sok szart. Szaré, hogy ér. Azt is megvettem, de minek? Tizenkettes páncél, ez van posztóvért. Csak nincs rá pénzem. Miből lehet jó pénzt szedni össze? Ebből az ametisztportból. Kéne eladni. Annak jó ára van. Nem adom el mindet. Csak mondjuk egy 10-et. Nem adom el. Nem tűnik úgy, mintha sok pénzem lenne. Gírhes Gerald.
Növényeknek elég jó ára van amúgy. Ahhoz képest. Fú, annak milyen jó ára van. Csak ennek sincs izéje, nekem az a bajom ezzel, hogy nincs foglalata, hiába erős. Nincs foglalata. Inkább lehet, hogy rámegyek a izéra. So? I'd like to play dice. I'll play if... Ki a faszom ment a kockára? Oda. Oh. A karmoló. És ez mi a bánat? Lehet, hogy nem kellett volna ellenni az ametiszport meg ilyeneket. Ez páncél. Mi? Ez csapda? A karmoló? Na most csináltam meg? Most mi az, hogy csapda? Hát lettem baszva. Már megint átbasztam magam. Húzatok innen a picsába. Nem veszek semmit. We don't have all day. Ah, we're here at last. The canteen, the most important place in the camp. If you ever get bored, you should find a monster contract or two on the notice board. Na, nem unatkozok. Yes? Take me to the king. I've seen enough military camps in my day. That I cannot, Witcher. I'm to keep an eye on you, the king's orders. Really want to babysit me? You're right. Let's go. Pró vagyok. La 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 la. Epának 3-kor kívüljök, hanem ezek is van áram. Hát árakról ne beszéljünk meg úgy semmi ilyesmiről, mert már szintén a tököm ki van. Már most, aztán hol lesz még a izé? Ősz. How's it going, lads? I can't feel me ploughing feet from all this standing around. Any chance you'll be sending up some replacements? In an hour. Open up the gate. The king wants to see the Witcher. Yeah. Go straight to the royal tent. You can't miss it. I've a few things to take care of. Godspeed, Zivik. I'll be near the main gate if you need me. So long. Ha! A Witcher! The king must have summoned him to fight the wraith. You think? Nearly everyone hunts you, yet you live in spite of that. Impressive. In no small part thanks to you, Excellency. I've helped you, yes. I trust I shan't regret it. As do I. I wouldn't want to seem ungrateful. Are you seeking employment?
I was unaware you fellows hired yourselves out for battle. My aim here is different. Really? Perhaps I can be of assistance. What's the Emperor's envoy doing here? Satisfy my curiosity. The last unfortunate conflict left the northern kingdoms in pitiful economic condition. His Imperial Majesty desires stability. We wish to offer financial assistance, so I'm visiting those lands hardest hit by the war. Henselt is coping admirably as far as I can see. The details of my visit here are reserved for the Emperor and the Kedweni King. I need to know everything. Kíváncsi vagyok, hogy ráhat-e az Oxy. Magic will not help you. I'm very well protected against such attempts. A fenébe. Foltest was a good king. Shame he ended that way. I've already conveyed the Emperor's condolences. Akkor itt meg kell fejelni legközelebb. Since we're talking about Temeria and Foltest, apparently the fallen king's advisor, the sorceress Triss Merigold, has disappeared in mysterious circumstances. Rumors abound. Do you know anything about her? Why do you ask, Excellency? I heard the two of you are close. Witchers and sorceresses don't generally share that kind of information. I understand it's a delicate matter. All right then. Allow me to ask about something else. I mentioned Triss because, I must admit, I am perturbed. Mages are known for their mutual envy and rivalry. I wonder if there's any matter that could unite them. Perhaps you could be a bit clearer, Excellency. Then I shall ask directly. Do you know anything about Merigold's involvement with an organization of sorceresses? Assuming, of course, that you are, theoretically, or have been, close. I'm not sure why the acquaintances of a sorceress would interest a Nilfgaardian ambassador. Many things interest me. Art, for example. A very interesting statuette was delivered to me today. A peculiar piece. Elusive, sensuous. It forces one to think. Even a monster slayer might not be indifferent to the beauty entrapped within. Maybe, but I'm afraid I don't have time to admire art. Do you have any other queries? I have some matters to which I must attend. Why are you so interested in this organization of sorceresses? I wonder about some strange coincidences. I'm told several of them were seen in the vicinity when the assassination attempts occurred. What's so suspicious about that? Mages have always thronged around monarchs, the source of power and coin. I'm not accusing anyone. I merely said it makes me wonder. I saw you with Foltest before. Now you're with Henselt. No doubt you'll visit the King of Redania next. I need not go far. Radovid is en route to Lochmuin. Perhaps he has already arrived. We'll meet there. Lochmuin? Gyanús nekem ez a bácsi még mindig. City quite a ways away, near the source of the Pontar. Why there? The mages wish to re-establish their council. They sent out invitations to all the kings. Főleg a Nilfgaardi csatlósokkal. Szia! Greetings, Geralt. Hát tudod, hogy hol van Lizet is? Foltest's killer forced Triss to teleport him to Vergen. They're somewhere nearby. That nosy little meddler Triss used my megascope to accomplish that. But I suppose I should be grateful. After all, I might have been the Kingslayer's victim. Even if Triss is in Vergen, I cannot locate her. This damn fog prevents any kind of magical probing. I'd assumed that after killing the Kayran, the Pontar Valley would hold no further interest for you. You know nothing about me, Witcher. I'm here because 2 northern monarchs were murdered. It's quite probable Henselt is next on the list. We don't need another country descending into chaos. King Henselt cannot die. I'll make sure of that. It's pretty obvious you and Deathmold don't exactly get along. Deathmold is an overgrown baby. A fine match for King Henselt. The problem is that he's as jealous as he is childish.
He claims I wish to steal his position at the Kedweni court. Nothing could be more absurd. Előbb ellopom a pénzét a királynak. Még az asztalról is leloptam. Szia, Come király. in, Witcher. I wish you to feel at ease, as this is an unofficial audience. You helped me in the mist, thus I surmise you do not seek my death. Which leads me to ask what you do seek here, Geralt of Rivia. Peace and quiet, sire. I need to clear my name. Though I tend not to meddle in politics, this time I believe I have no choice. You must answer quickly and unequivocally. You must be clear, Witcher. I'm in no mood for excuses hiding behind professional codes and trade secrets. Did you kill Foltest? No. Do you know Ebben a who did? játékban jó fejek a királyok általában. Mi volt a kérdés? Nem figyeltem. A witcher named Letho. Yeah. Do you know each other? I don't know. I have amnesia. Letho has suggested he knows something about me. It's possible we met before. There's an old Kedweni saying, a bitch will never bite another bitch. 100% accurate where sorceresses are Attól függ, hogy mennyit fizetnek. To the matter at hand, sire. De Tarnasaville claims this Letho is in the area. Is that true? Yes. What does he want here? My head? He's hiding from Yorvith and his Scoia'tael. I don't know his plans. And you aim to get him? I do. Last question. Do you know who had Foltest and Demavend assassinated? Who's behind the Kingslayers? I don't know, but I'll find out when I find Letho. My spies have confirmed your words. I suppose I must believe you. Now to the other matter. The mist, the wraiths, all that magic shit holding up my campaign. My mages, as usual, have proved useless. They blather on about higher magic, delayed curses and other hogwash, but nothing comes of it. This matter must be settled with a sword. A witcher's sword. Will you manage this task? Yeah, I'll manage. Excellent. Lift the curse, and you'll learn the meaning of royal generosity. And even should you fail to catch this Letho, I shall help you clear your name. Consider Deathmold at your disposal. He'll give you all the necessary information. Also, you are free to move about the camp and its environs from now on. Na de jó. Now, leave me alone. As we forged our way through the fog, you claimed it was Glevisig's curse. Sabrina Glevisig's. She was a sorceress, my former advisor. I ordered her bound to a wagon wheel and burned alive. While dying, she cursed me and my lineage. That was 3 years ago. Sire, do you remember the curse itself? What exactly did Sabrina say? All she said at the time has been fulfilled to some degree. A star adorned with a bloody braid will cut across the heavens. Square coins from maritime depths will beguile the hearts of fools. Coins? Deathmold found a few such coins among soldiers accused of treason. What did you condemn Sabrina for, sire? Is that important? Sire, we're not talking about a fortune told in a tent on market day, nor about some curse cast by a novice mage. This curse caused a solar eclipse and summoned hordes of specters. We're dealing with a complex spell that operates at several levels. Uncommon knowledge and skill were required to cast it. Lifting it will be even more difficult. If I'm going to deal with it, I need you to cooperate. Ah, the plague. So be it. What did you condemn Sabrina for, sire? 1 year after the Peace of Sintra, I fought Demerven for Lormark. General Vandegrift commanded a part of my force. He forded the Pontar and joined battle on this field. It raged until evening, when Sabrina Glevisig decided to take matters into her own hands. Fireballs rained down onto the battlefield.
3,000 men turned to bloody, charred meat scraps. The fire consumed Kedwenis and Adernians alike. Knights boiled alive in their armor. Mad beasts howling with pain. War is for the honorable. A sorozatban tudom, de hogy... When the likes of Levesig enter the fray, it turns into majdnem hell. olyan. What drove Sabrina to attack her own army? Any specific reason? I've heard none, not even speculation. She was my advisor, a member of the Council of Mages. For years I was forced to tolerate her excesses, schemes, court scandals. Was she loyal? Ha! Only to herself. Cső. Ja, van olyan nagy szintlépés. Hány pontunk van? 3. Kéne nyomni itt a ezekre és képességekre. Az ardot azt szeretem használni. De ez se rossz, mert... Megbővölt ellenfél a következőket kapja életörő plusz 20-okhoz. Ja, hogy ezt erősíti, hogyha valakit magam mellé állítok, hát az annyira nem fontos. Valamerre muszáj elmenni. Kicsit ezeken is erősítünk. Jó van, az kell, az nem? Witcher, a word, if you will. Ezek meg itt horkolnak benne. Jó, azt mondd, mit lehet lopni tőled. Pénz. Az a legjobb lopnivaló pénz, nem? Na, most már beszélgethetünk. Szia! You have no idea how delighted I am to work in tandem with you. True, I have Úgyis no idea. tipcsírt, hogy drága az a per kell rá pénz. You shall see. I trust you're not bothered if I refer to you by name. Not at all. Wonderful. I feel we shall become great friends. That remains to be seen. Shake my hand, Geralt, to mark the beginning of our friendship. Don't worry, I've no poison needle up my sleeve. I believe one can learn much about a man from his handshake. Learned anything? You have the handshake of a warrior. Strong, decisive, dominating. You're the conquering type. The kind women love. I was asking about the curse. Oh, of course. What would you like to know? Did you notice that not all the specters were aggressive? Most would disappear when we neared them. I think the curse's power corrupts the ghosts of those who died in the battle, turning them into draugrs. Draugrs? Is that some professional name you witches have for specters? They're demons, Deathmold. Draugrs are demons of war that arise on battlefields where the fighting was vicious and the slaughter particularly bloody. They are hatred and bloodlust in condensed form. The name matters little. Do you know how to rid us of these Draugrs? A silver sword's enough to send them to their rest. But as long as the curse remains active, new ones will appear. The soldiers' ghosts are the key. If we could reverse the tide of the battle... Don't delay. Grab your sword and start reversing. I'll need some symbols of war that belonged to the soldiers who perished here. Artifacts symbolizing hatred, death,
courage, and faith. They have to be magically active and linked to those who died. Without them, I won't be able to summon the ghosts. Well, I've no idea how to find them, apart from which I know little about war symbolism. I'll deal with the artifacts. I have another job for you. Have you dealt with curses before? I've cast a few in my time. One victim sprouted donkey's ears and a tail, another's house burned down. Nothing too serious. Shame. Have you removed curses, lifted spells? Never had the chance. But I mastered the theory involved. Best in my class at the Magic Academy. They don't teach you about curses like this one at Banard. Glevis's Curse is a 4th level blood spell. It's also known as the Archmistress's Curse. A misnomer, for they've been cast by generally crazed mages or priests, not necessarily women. You've done your homework. Explain this blood curse to me. An ordinary blood curse is a trivial thing. You let a little of your own blood. Best done at midnight, surrounded by lit candles. Sabrina had a whole pyre around her. Tell me about Glevis's curse. Read about it for yourself. I have all the necessary literature. In fact, you only need the great encyclopedia of curses, spells, and prophecies, and a volume compiled by Tessard de Vries and Margarita Loantil, Masters of Magic on Curses Selected Writings. Quite a tome. Are you sure Sabrina cast the curse? Positively. Curses of this kind are cast rarely. There have only been 6 confirmed cases. How many confirmed cases of their being lifted? 1. By a team of mages led by Archmistress Francesca Finderbear, whence came the curse's other appellation. In any case, Sabrina Glevisig was part of that team. Small world, and one that just got a little uglier. That's not all. The curse that Francesca and Sabrina dealt with was meant to end the lives of the last of the Tyson dynasty, the rulers of Kovir. It was cast by Scarlet Rodalega, a very talented but completely mad man. A prophecy and an activator were also involved. I see. Sabrina just stole her curse from this Rodalega. Precisely. Beside which the king himself and a company of armed men witnessed her casting it. We've got our comet and murder. What about the coins? We have those as well. Not enough for you? No. Why do I get the feeling I've stumbled on some shameful secret? A state secret. If you don't tell me, your head of state may soon lose his head. There's a plot of Elég komplikált ez a zátok. Share a symbol, a square coin adorned with a fish. Let's do this. I shall in no way hinder your investigation, and you will reveal to me anything you learn. Should I happen upon anything related to the curse? You'll let me know. So be it. You're gonna help me, Death Mold. Of course, as the king ordered. Listen up. You'll do the paperwork. I get the feeling you like it. I'll need a number of protective runes to summon Sabrina's ghost. They need to detain the sorceress's ghost and anything else that enters this world with it. Find something for me in your library. The runes need to be easy to produce. I haven't seen any artists around here. Apart from that, the Draugrs are likely to begin their forays in search of Henselt. When they leave the battlefield, they'll grow weaker. Your men should be able to handle them. Just equip them with silver-plated weapons. Henselt could also use something silver to defend himself. Over the entrance to his tent, hang a wreath of cinquefoil and fool's parsley. Inside, a fire fueled by juniper branches must burn at all times. Where will I get so much silver? Melt down your collection of pots for all I care. Just get it. Those aren't pots, they're silver vases of Nazaya. Last of all, give Henselt an instructional talk. Explain that I'll need him. And what will you be doing? Drinking ale and fondling the camp women? There's that, yes. I'll also prepare to summon Sabrina's ghost and figure out what I need to send the fighting specters back to the afterlife. I'll drop by and give you more work as I learn about this curse. How did you divine that you might recover your memory by lifting the curse? I don't like people poking around in my life. Learning about others is my job. I must know the secrets of all who wish to approach the king. Elég sok mindent kell csinálni ez az egészhez, de úgy látszik ez a Sabrina lesz a... Ha meg lesz idézve, ez lesz a boss. Aki ezt az egész átkot hozta. Itt a királyra, meg a többiekre. Jó sok mindent kell nyomatni. Azt mondja, beszélj a katonák a hárs elleni összeesküvésről.
Lett egy pár küldünk szerintem. Egy jó pár. Hát tudnám, milyen katonákkal kell beszélni. Olyan pici. Most belemerek zoomolni, de ilyenkor az a baj, hogy a chat is elgördül, amit nem értek végképp, de... Akkor jól láttam, hogy nem... Lehet, hogy most még másik küldit kéne. Vérától, bátorság király gyilkosai. Kérdezd körbe körül táborban a bátorság szimbólumáról. Need some help, Monster Slayer? I want to talk, dog of war. I've heard much about you, Witcher. Greetings. Greetings, Captain. Skalter. Were you here 3 years ago during the last battle for Vergen? Bradley's Blue Banner was. They were decimated by mages. The survivors enlisted with us. They weren't eager to talk about it, and we didn't press them. No lack of work for your kind. Mercenary might just be the surest profession these days. Sign of the times. Skander, meg ilyen fasságok, jó. Looking for the coins. Grown lads with their arses in the air. Scavenging around the tent. Körbe kéne kérdezősködni. Fölírta, hogy mit loptam el. Hello, damn it. Salutations. Hol megyünk, aztán ott kérdezősködünk. What do you want? I collect old coins. Here in the camp? Are you daft? I heard there are some overseas coins floating around. Square with a fish on them or something. Don't know nothing about that. Fuck off. Audrin! Where are you? How's service under Henselt? See anybody complaining? And we don't like busybodies. Idiot. Where are you? Who do I spy if not the famed Geralt of Rivia? You seem to know me, but I have no idea who you are. And you're worse off for that, for I can make you even more famous. You write ballads or something? I've no notion of songs, but the king's vested me with the task of organizing knightly tourneys. A swordmaster like you must be eager to show off his skills. Tournaments. Knightly tournaments are a pastime for real. Does King Henselt have any interests besides fighting? We value knightly tradition in Kedwin. Only duels in the arena let a knight stay in good form and hone his skills. What else am I to do? Ettől se tudtam meg többet. Mindenkibe van baszva. What is it, Witcher? Who's this Audrin you're calling out for? A Kedweni god of some sort? Audrin, a god? If you suggested the god of drinking, I might agree. He's a mate. We agreed to meet at the tavern, but he's gone and got lost. If you find him, tell him we're waiting. How will I know it's him? Oh, you'll know Audrin. Nobody quite like that cunt. Audrin! Here, boy! Audrin! Here, boy. Ott valami van. Piss off out of here. You're talking to an elder, so show a little respect.
you prick licker. Respect for you? This is no place for crappers like you. Out, I said. Aye, true. Join the pigs in the pen, that's your place. Az igen. Box lesz. Are you all right? You'd best leave. Old Maverick ain't a good companion. Unless you're looking for someone to mock. What I saw back there, that happen often? What's the problem? I've bigger problems to deal with than the camp tramps. My nightmares have invaded my waking life. The specters haunt and hunt me by day. Come on. Nightmares are common. Start at the beginning. One night, I walked to the riverside and sat there, staring at the stars. I must have fallen asleep. I dreamt of my birdie, her milk-white bosom, her gentle voice. I saw and heard her as if she sat beside me, and then that voice became a terrifying whisper, curdled the blood in my veins. I opened my eyes, but the spectre remained. It went on talking, hovering over me, stretching its mitts towards me. I felt a deathly chill, and then it happened. What? Never been a coward. At the fore and fierce in many battles. But a human's one thing. A spectre's another. Yeah. Azt hittem, hogy megszexuálta a szellem. I shit myself. Out of fear. Pants right full by the time I got back to camp. Since then, they mock me. Kiszaros. Crapper. Kiszaros. I didn't see anyone mocking you. Well, except for those two drunks. Then you haven't looked around well enough. I'm the laughing stock of the entire camp. Nagyon gyökér katona vagy. What time did the spectre appear? I went to the beach after my watch, so it must have been an hour before midnight. I've no idea how long I slept, but when I reached the camp, it was dawning in the east. Why did you go to the beach? Most mondjam neki azt, hogy nagyon gyökér katona vagy. Last expedition, we stayed in a house there. My unit was on the lookout for Demaven's forces trying to cross the river. I just wanted to recall the old times. So you took part in the campaign 3 years ago? Took part? I barely escaped with my life. Leva, the brothel medic, saved me. Talk to her if you want to learn more. She knows everything about the camp. Orvos. I'll deal with the spectre, but you should know. My soldier's pay is meager. Got but a few coins in my pouch and some... All right. Úgyhogy csinálom meg. Oké, akkor elvileg mindent tud a táborról az orvos. Vagyis hát ha... Ez a hírbajozás, ez tudja valami kutya. I'm done with this cursed place. Bloody comet. I'm a bit scared of going against the saint. The enemy have fed you their propaganda. Ah! But what if she's truly an anointed virgin? Ah, don't worry about it. The Witcher will take care of everything. Audrey, where are you? Mennyit tudsz, menj már. Audrey, where are you? Ja, ez a boltos. Aztán van küldi ezerrel amúgy. Leave me be, father! Leave you be? Your life's at stake!
Why, your mother would have my head if anything happens to you. No! This is about my honor. And ply what mother does to you, I'll practice. I must prepare. Na, ez itt izének tűnik. Lopok. Myron mester. I'll gladly see a mutant's body. Need not be living. I am Myron, Master Apothecary in King Henselt's service. Geralt. Geralt. Provenance and profession known only to him, so be it. How can I help you? I want to stock up on herbs and medicine. Not a prescription? A prescription? I jest. We have supply shortages, so I can only sell you certain medicaments. Gods. Good luck. Akkor ő volt itt benn? Nem. Leave me be, Witcher. I must train. No time for idle chatter. Hello. Tábori kantinba kell beszélni a veterán katonával, most az a feladat lett hirtelen. Nagyon jó, egyébként most egy csomó feladat van. Surprised! Never handed every rebellion, every eve. I've no bloody idea who you might be, but I hope you're a civilian. Melyik a veterán katona? Vagy ez nem a kantin? Ha mutatta a csávó, hogy melyik a kantin, de valahol itt volt, nem? Szerintem ez volt a kantin. Damn it! This is a... Have you heard? They've killed... I've no bloody idea who you might be, but I hope you're a civilian. Still looking for coins. What else am I to do? Mindenki oldalt keresi. I heard you calling for Aldrin. That's right, I'm looking for him, so I called out. I used to know a man named Aldrin. Not that same guy. Odrin never deal with your kind. A right and true man, that one. Drinking without him's like plowing without a woman. Odrin, where are you? Most nem az volt a kantin? Odrin! Morons. Szerintem az volt a kantin. I'm done with this. Most jó, hogy érdekes, most mutatja, hogy hova kell menni. Ja, mert ez mondjuk ez másik küldi. Oh. Get a hold of yourself, soldier. Why did he have to be like me? Stubborn imbecile. I've no bloody idea who you might be, but I hope you're a civilian. Az a veterán katona. Think I've the right to stop you from taking a free stool? No right. A fiú. You might not want company while you drink. Nek az apja. And why might you want to drink with me? Always better to talk business over a tankard. Let me buy a round. All the same to me. Getting sad drunk. Mm-hmm. My son's decided to kill himself. He's decided to duel Lieutenant Avid, known as the Butcher of Cidaris. All in all, that makes him a dead man. Lieutenant Avid. Who's that? A killer. Plenty of those in the army. No, killing enemies is not the same as slaughtering your own countrymen. The Butcher likes the latter, and he's good at it. The best.
They're going to duel to the death? Are you that ignorant? We've been sitting here for weeks. Nothing was happening, and hence said don't like that, so he's organised some diversions. You mean tournaments? Not like tournaments, more like murders. Mock battles without the mocking. The jewelers really leave the arena on their own 2 feet. When our unit learned that 6th Company was putting forward the butcher of Sidorus, there were no volunteers, so we drew straws and it fell to Sven. He can't back out. He can, but he won't. I've pleaded, I've begged, but my son's a stubborn one. The pup's got honor. But what good's honor to a corpse? What if I helped you? What kind of question is that? Could I count on you in return? Save my son, and there won't be a thing I wouldn't do to aid you. I take that as your vow. Where's Sven? Training in front of the canteen, near the mercenaries' tent. You'll know him when you see him. Going to the slaughter like a pig for a feast, but there's naught I can do. Viszem, amit lehet. Ellopok mindent. Going to the slaughter like a pig for a Én feast. vagyok a Witcher. És ellopok mindent. Leave me be, Witcher. I must train. No time for it. Are you Sven? Who's asking? Somebody who just might save your ass. Pass off. I wouldn't play the hero if I were you. You don't know me. I spoke to your father. Ha! I'll wager he told you the sad story of Sven, who needs to be rescued. I'm no wandering knight, and you're no princess in distress. I promised your father I'd help you. Then go back and ask his pardon for tricking him. Will you feel better when they kill you? I'll certainly feel worse if I cower out. I'm the last one who'd ask you to do that. What will you do? Summon the butcher and send him out on an urgent mission to deflower the Virgin of Edern? No, they'll fight as a pair against Latond and his second. Your honor will remain untouched, like a 12-year-old nun's pet. Why do you wish to help me? I told you, your father asked me. And you courteously agreed. Is that so? Yes. You lie. What difference does it make, really? Csaták vannak, meg ilyenek. Hello. What's a witcher doing? Surely they hired him to take care of the wraiths from the battlefield. And that rebel. I can understand the wraiths. I've no bloody idea who you might be, but I hope you're a civilian. Jó, hogy ez a I'm nagy looking for mészáros. Latond, the butcher of Sidorus. What do you seek? I want to try my luck. Strange. Most shit themselves at the sight of my sword. They say you're equal to a witcher in a fight. They lie. I'm better. We'll see. You'll need to wait. I've a fight lined up already. We could always duel in pairs. I look around and I see the cream of Kedweni knights. Someone's bound to agree. I am Edwin Lysum, known also as the Petal. If Latond will have me, I'll gladly stand at his side. Why do they call you the Petal? I've no need for one who ploughs maidens simply for the pleasure of deflaring them. You offend me greatly, Latond. I owe the moniker to the fact that I place flower petals in the mouths of the foes I defeat. I'll be glad to see anything stuffed in the Witcher's mouth. So be it. Fúj. I'm a bit scared of going against the same. Beletömik a számba. The enemy have fed you their propaganda. Ah! But what if she's truly an anointed Láttam. virgin? Lehet úton. Don't worry about it. The Witcher will take care of everything. Itt még párbajok lesznek, meg ilyenek. And? Has he agreed? Yes. Some whoresome, eh? Unique among them. Ready? Uh-huh. Let's go get him. Na. Buli van.
Most gracious king, noble lords, men-at-arms, shortly in the arena you shall witness the famed Letond Abbot, known also as the Butcher of Sidoris, at whose side shall stand the honorable Lisam. Opposing them are Sven of Somewhere and Geralt of Rivia, Witcher. May the gods favor the better men. Begin! Jó, meg is haltam! Wow! Wow! Az, hogy vigyázni kell közben a másik csávókára is. Az érdekes lesz. Wow! Köszi Zappály, cheers. Wow! Hú, de sokáig töltött. Vannak nekem ilyen bombáim megjelnek. Most gracious king, ezt most végig kell hallgatni mindig. Men-at-arms! Shortly in the arena you shall witness the famed Letond Abbot, known as the Butcher of Sidoris, at whose side shall stand the honorable Edwin the Petal Lisam. Opposing them are Sven of Somewhere and Geralt of Rivia, Witcher. May the gods favor the better men. Begin! Amíg ég, addig jó, nem? Mondjuk ez Svennek lehet, hogy nem esett jó. Ez elég OP volt. Ez a tüzes bomba, az elég OP volt. Főleg, hogy táncolt benne. Zsinek volt nála. És hol a másik hulla? Abban nincs loot? Ah, basszom. No. Thank you. You salvaged my honor. He salvaged that foolish head of yours. I'm a knight now. The king himself will do the honors. You were born in a pigsty with a labour came to your mother 18 springs ago. Nothing will change that. Ahol anyádra rájött a szükség. I said you could demand what you will, and my word's no worse than a noble's. You demanded payment for helping me? Everything has its price. What is it you wish? Information on those who carry square coins. No. Father! Silence! Why do you need to know? I just need to know what this is all about. Ah, it's a long story. Akkor mégsem olyan, izé.
mellékküldi. Kellett hozzá az információ miatt. We split Edirn between ourselves and Nilfgaard. We were shamed throughout the north. What's that got to do with the coins? Everyone wanted to thrash the Black Ones, not play brother to them. A group of officers hatched a plot. The coins there mark. I don't know who gathered the first group of plotters, but the seeds of the scheme fell on fertile soil and sprouted quickly. Then came Brenna, and it all died down. The plotters themselves lost direction, though it seems they resurfaced recently. Is Henselt dealing with Nilfgaard again? Who knows? But he's welcomed that shriveled old bat here and spends time in discussions with him. That plot, well, the lads just want to prevent the Black Ones from meddling in our affairs. Not more. You know a lot. You got a coin? Yeah, I'm old. And know that he who gains power loses his heart. I'm past the age of taking the crown off one head and placing it on another. But my son still believes a monarch can be just. Why must you know if I've a coin? I can't say. And neither can you, father. An old soldier's word is no handful of hay with which to wipe your arse. I'll have naught to do with this. Go to Madame Carl's brothel and ask for Füttyös vendit. The madam will take you to her tent and leave you alone. Wendy will ask what you wish. Tell her you want her smile to open the gates of paradise. Jegyezzétek meg, mosolyogni kell. And beware of Vincent Trott. He may be hiding with the conspirators. Dangerous man, that one. Deathmole's looking for him. And if he finds him, we may all end up tasting the executioner's axe. That scoundrel falls into the sorcerer's hands. He'll give us all up to save his own skin. I'll be careful. Trott wears a magic suit of armor. He could prove a difficult foe, even for you. Witcher, Füttyös vendi. the king is impressed with your skills. He's called on me to organize a tournament. If this goes on, his entire army will be slaughtered before he moves against Edirn. This time it'll be a tourney of knights. None of that slaughter for the riffraff to enjoy. The king will reward the winners handsomely. If you're interested, find me by the arena. Jó, de nem érdekel. Na, hol van a füttyös vendi? Megfütyültetjük. A faszom az az Odin. Oi, Witcher! Out in these wastelands hunting monsters? Well, if you see two of my men, tell them I'll rip them both brand new assholes if they miss muster. We'll see if I come across anyone. Luck be with you. You're a good fellow. Ah, find them and you'll see Corporal Zivik knows how to be grateful. Még mellékküldi. Another fucking stone. Jött a kutya, biztos ő Odin. Nem. Közben nézem a neveket, hogy nem nincs itt az Odin. Itt van Dandelion. Hogy nézi a csajokat. Or it will turn out like the millions. I see you finally decided to relax. Have I ever told you I think you lead a very unhealthy life? You've mentioned it. Evidently not enough for you to take it to heart. Anyway, the whores are quite decent here. Maybe some other time. You worry me.
my memories and feelings seem inextricably linked. I seem to be recovering both. I believe Yennefer's alive, and I'll eventually find her. Triss? Yennefer? That's some life you lead, my friend. First off, we have no idea Shanit if már Yennefer's still megsemlítik. alive. Second, we have no idea if Triss is alive. True. You seem to have two women, when in fact, you don't even have one. Their kind doesn't die easily. I'll find Triss as soon as I've dealt with the assassin. What about Yennefer? I won't know what to do about her until I see her. Jó, most így... itt a madam. Well, Witcher. Girls, trim yourselves. Füttyös kell nekem. I'm looking for a whore. We've got plenty of those, you'll be glad to hear. But you'll need to show me your coin before you choose one. We all have our principles. De... azt nem mondhatom meg. I've got the Orans, if that's what you're wondering. Well, these are my Mert csak a füttyösnek lehet elmondani. Nagy... Madárka, Nagy Melű Miriam, Faros Fanni, Nyalifali Lucy. Nyalifali Lucy. Beszart. Füttyös Fendi. Mennyi pénzt adok érte, vagy mi? Vagy... The Ripper is afoot! És hol van? Most visszamentek? Kevés a lóvé, vagy mi? Most mi van? Nem adtam elég lóvét? Well, Witcher. Girls, trim yourselves. How can I help you, Hans? Lehet, hogy meg kéne mondani ezt a... But you... Well, these are my girls. Choose, white-haired one. I've heard good things about Whistling Wendy. At your service. Ah, My prettiest girl, 'tis true. Fool soldiers gave her that stupid nickname. Tidy yourself, Wendy. Witcher on the way. Come on in. Hát, jó. Jó rusnya. Ez most mire Széberix? A füttyösre? Köszi a cheer. De hát ez nem Titanic lesz. What do you desire, my hero? I want your smile to part the gates of paradise. Come with me. Várjál, lopok. Visszaszerzem a pénzt. Az igen, egyből lyukat nyitott. Mármint, hogy... ennyi? Oké. Azt hittem, még fütyülni fog. Előtte, de... nem. Vincent Trott, you're a little elusive. Here alone. Not Ez Vincent. We'll see about that. I'm wearing Selkirk's armor, you know. Ez Vincent, tudjátok, a farkas ember az egyből. I didn't know you had Selkirk's armor. I guess that changes things. If you think we're willing to let you go, or that you can escape through magic trickery of some sort. Relax. I'm not going anywhere. Give me the chainmail and I'll forget everything. Whistling Wendy, your plot. I know about that. You're Deathmole's hound. I don't trust you. You don't need Vagy to. nem. I just need the De ez ő? Not interested A farkas ember, nem? Time to remove it. And hand it over. Then you'll be on your way. And all will be well. Doesn't sound like my kind of story. How's this instead? I'll kill you. Vagy ez nem ő? Your swords and gold, and the gods will rain good fortune upon me for ridding them. Tehát az a jóba voltunk, akkor ez nem ő. Pedig az is Vincent. Ez volt a neve, nem? Hey!
Várjál, sokan vannak. Meghaltam. De ez nem ő, nem az a... De ez a Vincent... Vagy nem Vincent izé volt? Lehet, hogy nem. Lehet, hogy nem így hívták. Aki emlékszik, az írhatja. De mint ez a farkas ember lett volna. Névről. Vincent. Nem mindegy. Your death mole's hound. De ilyen izé. You don't need to. I just need the chainmail. Not De ez interested in Vincent. anything else. Time to remove it. Pedig tökre úgy néz ki. Then you'll be on your way. Na mindegy, akkor keverem. Spy! Kill him! Bazd meg. Nem dobtál. Ja, ez tényleg Vincent, nem Vincent. Jó. Igazad van. Pedig még hasonlít is rám úgy. És megöl, bazd meg, mert nem tud erről gyólni. Vincent Mace volt, tényleg. Majdnem ugyanaz. Csak azért nézett, mert úgy nézett ki. Még hasonlóan is nézett ki az arca. Kell ez majd. Lehet rokonok amúgy simán. Csak ő nem farkas ember. Vincent. Your death mole. You don't. And then. And all. Doesn't. Spy! Kill him! Égek, az nem jó. Nem maradhat ez. Predator van itt benne. Az nem gyullad meg amúgy. És meg, bazd meg, és meg tudod ütni. Kicsit sokan vannak. Kár, hogy a tűz nem hat rá, lehet, hogy valami más kéne dobni. Adjuk ezt.
De várj, ez ezüst kard, nem? Aha, azzal vágom őket. Vagy nem tudom, hogy ilyenkor rendes kardot vesz elő. Ja, valószínű. Rajtam van a izé, hallod, és semmi. Nem sebzi meg. Hát ezzel nem sokra mentem ezzel a mékassal. Nem fér el a kettő között. Hát ez így érdekes. Akkor tűzzem, mert mindig többre mentem. Vagy át kell állítani őket. Nem tudom, megpróbálok majd egyet lent menteni, hogy ezt ne kell mindig végig megvárni. Vincent. And all does spy! Kill him! Nem nagyon hatott rá. Ja, nincs több izom.
Valakit ölnek közben. Nem sok a HP-m. Megvágott. Bleedingelek. Bazd meg! Most elszomorodtam. Az a baj, hogy behűíteni se lehet. Vincent, you don't need and then you doesn't Spy! Kill him! Ő meg átszalad a tűzön, vágod? Tehát őt nem érdekli, hogy beakadtam valahova. Az jó volt. Őt nem érdekli a tűz. Se semmi kb. Akkor, de az a baj, hogy a mágusok ellen írta a tört. Ja. Nem nagyon hagyja meg. Azt akartam. Összeesett. Meg se tudtam sebezni, milyen durva mi? Töltette az energia egy picit gyorsabban is. Nem nagyon akar tölteni az energia. Imádom, hogy ilyenkor nem... Tehát nem akar. Nem ki... Most már mindegy. Szel vagyok benyomni a shieldet. Nagyon kevés a HP-m. Alig akar visszatölteni a cucc. Yeah.
Nem így akartam, most már mindegy. Nem mindig engedi, hogy megvágjam. Most is csak egyszer engedte. Mindegy, jó lesz ez, mert ez hátra is löki. Hát ott most is csak egyszer engedte. Imádok én kis helyen harcolni, főleg mikor az elején olyan sokan vannak, az tök jó. Most kivédtem mindkettőt. Csak ilyenkor azonnal leesik a shield is. Ugye mikor megrázza. De viszont vissza is töltődik a cucc. Nem jó. Már kétszer meg tudom bánni, az jó. Gyere. Gyere. De van amikor nem tudom, és ilyenkor visszavág, és ez a bajom, mert ilyenkor bleed-el. Bazzak, de ez most majdnem. Ez most majdnem elkapott. Hogy micsoda, mik forognak hátul? Valami vackot kiengedni? Hát lehet, hogy ki lehetett volna. De sokkal izgalmasabb volt, nem? Nem volt izgalmasabb így? Egyébként nem tudom, mert nem látni. Csak a hangja. Nem lett meg a kulcs. Rugan, hello. Witcher 3-mal fogok játszani? Hát valószínűleg igen. Szóval nem tudom mi morog amúgy, mert nem látni. Kulcs lennék, hol lennék? Na, mindegy. Kaptunk amúgy cuccokat. Meg már jóval erősebbek a mi kardjainknál. De egyébként miért ezt használom még mindig? Persze, mert a mentésben nem cseréltem még ki, mikor visszatöltöttem. Jó van. Vagy lehet, hogy csak simán elbagolt. Ja, vagy nem vettem vissza. Le kellett adni a fegyveret, nem adtam le a fegyvereimen.
Azért sebeztem ilyen kurva keveset. Most nézem. Igen, csak a fegyverben nem tudok mit belerakni. Na jó, mindegy, ezt akkor bele tudjuk rakni. Meg még akár ezt is bele tudnánk rakni, csak nem tudom, hogy van-e. Lehet, hogy valami jobbra kéne. Tartogatni. Na mindegy. Aztat nézzed. Recsini lett a Geralt. Ezek morogtak szerintem kint. Hova lett Dandelion? Megbántott. Fölrobbant a búzadémon. Áú. Durva, mennyi mod van a 3-ra? Hát? Lehet, hogy el foglak keseríteni a játszok, és a 3-mal akkor nem modokkal fogunk játszani. De hogy véreztem össze? Már le is folyt róla. Kéne valami jó fegyvert szerválni a ezüst kard mellé, mármint helyett. Jobb ezüst kardot. Itt van Dandelion valahol. Szia! I found a letter addressed to the people of Kedwen. A letter? So? It's your drivel, idiot. Where'd you get that idea? I know you. Not to mention you had the gall to quote me. You're not the only witcher in the world. So, you admit it's yours? Sure, it's mine. People have had enough of that pompous clown colluding with Nilfgaard. I decided I needed to open their eyes a little wider. Any idea what that pompous clown's going to do when he finds out who's opening his people's eyes? How would he find out? It could only come from you, and I assume, at least I hope, you won't rat me out. They're going to kill you. Nah. Why did you poke your nose in this? Henselt approached me to write a few panegyrics about him. You know, singing his praises. Can you imagine that? Me? Writing a political pamphlet? Who the hell does he think I am? But that's exactly what this letter is. Possible. But it's for a good cause. Henselt's a prick. Witcher. Nincs Witcher. Aldrin. Aldrin. Most már nagyon kíváncsi vagyok, hogy hol van Aldrin. Szerintem a malacok közt alszik valahol. We need to talk. What? No, hello. Good morning. Pucker up and kiss my ass. Nothing. Oh, Good hello. morning, White Wolf. Will you take some tea? It's a fortifying beverage. Some other time, maybe.
and Trot, and a few other enthusiasts of the square coins. Did you learn who leads them? No. Any survivors? No. Oh, you might at least have spared Trot. I'm sure he had secrets. Any reward for the conspirators? Indeed. A nice round sum per head. I could use the gold. How many were there? Vincent and 5 others. You killed 6 men. You and your kind should be isolated. The reward is yours. Here. Mennyi pénz? Hol írja? Mennyit kaptam? Sok pénzt? Pénz van. Várj meg, hogy az események kibontakozzanak. Kibontakozok én mindjárt magamból. Audrin, where are you? Going against the saint. The enemy have fed you their propaganda. Ez volt az áros, ez. So? Na, csak ilyen kardja van. Beletettem a páncélizébe a páncélizét? Tuti. Mindegy, azért veszek egyet. Ja, beletettem, de kicserélni nem lehet amúgy. Kár, hogy nem lehet kiszedni belőle. Mondjuk lehet, hogy ő ki tudja szedni, nem? Azt nem néztem még, hogy mi volt nála. So? Mi volt mi nála? Mogorva készíts nekem egy tárgyat, ennyi. A konyaljásót. Én nem már kiloptam, amit lehetett, menj már arrébb. Jó, vagy nem loptam ki. Ott a sok pénz. Ez volt a izé. Melyik az Audrinos olyan? Melyik lehet az Audrinos küldetés? Ez volt a izé, igen. Ez ki lett x-elve. Audrin, akkor lehet, hogy ott volt lenn és levágtam, mint a szart. Lehet. Amúgy lehet. Szerintem őt levágtam ott a pincébe. Azért lett vége a külni. Majd nem, hogy nem láttuk. Vagy meg de az a baj, hogy már nem lehet nekik megmondani, gondolom. Ez mi? Ja,
torna, a faszomat se érdekli a torna. Melyiket tudom csinálni? Aha, ez a találd meg, oké. Odrin már nincsen. Már megmurdált. Nem is nagyon volt esélyem nem megölni, nem? Szerintem nem erre kell kijönni. Itt kéne kimennem, ahol bejöttem. What else am I to do? This mist's driving me crazy. Oh my god! Hát itt lett volna az ingyen páncélfejlesztés. Ussolj már, nincs Odrin. Nem lehet oda menni, megmondani neki, hogy megöltem? Poénból. Már nem. Nem tudom milyen piát ittak, de hogy mi mindig részegek. Nekem is kell olyan pia. Elvileg valahol arccal a sárba fekszik. Hát kiment a küldetés, akkor lehet, hogy belefulladt. A sárba. Már ki lett x-elve, tehát vége lett úgymond. Ezek a Nilfgaardia? Ja nem, ezek a miénk. Ez nem lopás. Mondom. Ez abszolút nem lopás. Ez bérlés. Ez az, nézd végig, hogy ellopott mindent. Haha. Úgyse tud semmit tenni. Witcher vagyok és mindent viszek. In the face of possible disaster, they tried to draft entire villages in Baywood. Half the serfs knew beforehand and fled into the woods, but the rest were pressed into service. Hát kellett volna menni a hídon. Másik oldalon kell menni. Let the cavalry run them over. Maybe it'll lose some momentum. Nilfgaard? Tele van milfekkel. Meg pumákkal. Hát, hogy itt a kutya, benne van a sárba. De mondjuk, hogyha sárba van benne, akkor valahol meg kéne találni a hulláját, nem? Új. Búza démon. Bűzös búza. Ez robban. Elfelejtettem. Harapnak a pumák? Ja, hát igen, de jó értelemben.
Szerintem jó fele jövök. A kalandozó switcher eltévedt. Szerintem így kéne följönni, itt el lehet jönni. Kurvára nem. Pedig ott kéne valahol fölmenni. A parton, tehát ez már itt nagyon a szél, itt. Szerintetek végig lehet menni. De nem úgy néz ki. Innen viszont már lehet. Szia. Oi! What you doing here? I heard Zivik can't Ezek az eltévedtek, nem? Plow it all. If we miss muster, he'll have us flogged. Get us out of here, will ya? You came here on your own. You can get back on your own. This place is crawling with drowners. I mean, we'd have stayed in our tents on our arses if we'd known. We're safe in the circle, but 3 feet outside, and who knows what would happen. All right, we'll go back together. But let me look around first. Apparently, it's bad luck to tread on the ashes. Nothing interesting. Itt égették el a csajt. Szabrinát, a tini boszorkányt. Nothing. Again. Strange aura. Let's take a closer look. Carved from a solid piece of stone. Reusable, you could say. Candles, amulets, coins. People make offerings here like they would at a shrine. Candles. The stench is worse than Zoltan's boots. Nothing unusual about them otherwise. Lehet, hogy ezekkel a pénzekkel idézték meg, nem? Négyszögletű ugye érme. I guess the plotters like to come here. Let's see. An unnatural stillness typical of intersections and places where streams of the power meet. Unnerving but harmless. People seem to be staying away from the wheel. They're afraid. All the gifts are at a safe distance from it. Except for one person. With Kedweni Army-issue boots. Glad to know I'm not the only one to desecrate this site. Animal tracks. Dogs. Wolves. Bears. Even birds. You'd think this was a feeding ground. But they all fear the circle.
except for cats. Their tracks are everywhere. One even napped on the pedestal. Triss once told me cats like to sleep on intersections, and they're the only beasts apart from dragons who can draw the power. They clearly like this place. Cica kedveli áját. Sabrina was nailed to this wheel. Something protected the wheel from the flames. It's hardly scorched. Fresh holes and splinters. Someone's pulled nails from the wheel recently. I better take one, just in case. I need to bring the king here. I need to reenact the execution. If I can only summon Sabrina's ghost, I could force her to lift the curse. The Draugrs and the mist will remain, but at least the king will be safe. I need to know what happened here. Witnesses of the execution, they're the key. If I can just find out how Sabrina died, I should be able to free Henselt of the curse. 2 leads. Sabrina's cultists and the nail thief, who's obviously immune to the aura of this place. Time to question some soldiers. You've looked and touched your fill, right? Let's get out of here. Did you light those candles? We did. What's it to you? From what I've seen, it's not safe here. The beasts are too scared to come near the circle. Maybe, but you gotta leave the circle to return to camp. Help us get back! If you all know this area is infested with monsters, why the hell did you come here? On a kind of pilgrimage to visit the circle. Feel their eyes on you. They're watching us. We won't get out alive, superstitious idiots that we are. Don't you believe the visionary? You don't have to. But it was worth a try, right? Old idiot. It's his fault we ended up here. Who is this visionary? He's behind all this. He talks of miracles in the circle. I believe him. Know why? He lives deep in the valleys, but something protects him from all those harpies. Did you see them burn the sorceress? 3 years ago. We both served under Henselt then, but only the 5th Company guarded the stake. They say the king never wanted to make a spectacle. Some soldiers never come here, but others visit the circle to check the remains. You're just like them. To you, it's only a superstition to make money from. You're looking for old nails in the ashes. Like that shitbag who trades outside the inn. You're mistaking me for someone else. Really? Then give us the nail. I'm keeping it. Keeping it? Not heard what they say. Relics are like fist tech for simple folk. Nem érdekel, nem adom oda a szöket, az az én szökem. The visionary was with us. He led us through, then left. I don't like this place. Thought you'd want to stay the night here. I know at least a few places I'd rather sleep. Come on. Beats me why they've been fighting over these hellholes for generations. I get goosebumps every time I go outside the palisade. Yes, Nick is right. We should have said. Ezek sokan vannak. De ezek nagyon sokan vannak. Jóval erősebbek, mint az egybe voltak. Értékes is, amit dobnak. És még mindig jelöl valami. Drowner layers.
curses on him! If it wasn't for you, they'd have eaten us. We owe you our lives, Witcher. We can't let Zivik catch us. Don't shit your pants. Sabrina saved us from the monsters. His mother comes and tells him. Watch yourself, Geralt. Are coming for you. Ja, szóval az ezüstkardunk még gyenge. A izé viszont már jó erő, szerintem a sima fegyver, valami jó ezüstkard kéne. Well, it was here yesterday. What do you want, Witcher? The soldiers you were looking for, they got held up for a while at Sabrina's circle. Oh, the idiots! To be duped by witchcraft and superstitions. I'll put them to scrubbing the latrines indefinitely. But I thank you for bringing them back. Your reward, as promised. Paid. I heard there's a man living outside the camp known as the Visionary. Ever met him? The soldiers talk about him, but I've never seen him. If I ever do, he'll regret that he fooled my people with all those superstitions. Did you see Sabrina's execution? Wish I could have, but only the 5th Company was sent there. She deserved it. What What did she he did say? to the boys. Believe me, I've seen a lot of monstrosities in my life. My brother died during a coup in Rhine Abból when kéne a embert babe találni. boiled the blood in his veins. Also, I once saw a soldier Az 5. raping a században. dead elf woman. But 3 years ago, people melted like lead. Something you can't forget, Witcher. There's a soldier by the inn selling scraps from Sabrina's execution site. I know. The damn quartermaster. This business of his muddles the minds of the soldiers. Suddenly, everyone believes a splinter in your pocket will protect you in battle. Half-wits. After what happened here 3 years ago, it's no surprise they're terrified. I'll tell you one thing, Witcher. In combat, I can count on my shield, my armor, and my comrades, if they still live. Many of those boys will die in Bergen, even with their pockets stuffed with mystical splinters that cost a silver piece each. I want them to be afraid. When steel hits steel, I want them to be alert, damn it. If they're dumb and put their trust in rusty nails and ashes, they won't have a hope in hell. Did you participate in the battle? I did, and I fought. I'd rather not go into it. The spirits of those who died in battle are now in combat on that field. They kill each other and change into nasty creatures called Draugrs. Eternians, Cadwenis, even your comrades. I want to help them, but I have to know what happened during the battle. Oh, the plague. Listen then. The fighting started in the afternoon. The Dun Banner was first to attack. We were ambushed, cut off from our main unit and devastated. Bloody scouts and Sabrina Glevesid, who was supposed to mine the battlefield. By then, the battle was in full swing. Wherever you see those damned furrows, people fought there. The Edirnian lines faltered a few times, but we couldn't crush them because of Selkirk. Yes, we had the Visitor. They had Selkirk of Gullet, the invincible White Knight, Edern's finest swordsman. Wherever our forces gained the upper hand, he'd appear and reverse the fighting's course. Then, Van de Grift himself went into battle. He met Selkirk in the middle of the melee. It was a battle of titans. In the end, the Visitor hacked Selkirk and sliced the White Knight from his head to his balls. Then, death fell from the heavens. Lumps of burning soil flew through the air. The whole valley was on fire. Damned magic of a damned witch. I owe my life to Priest Crest, our chaplain. He led me out of the battle and went back for the others. He had a medallion that protected him against fire. He led everyone out, including the Edirnians. But the flames got him in the end.
You mentioned the priest. A really good man. He was with us the whole time, during the march, in the barracks and in battle. Tőle sok infót meg lehet tudni. Muszáj ezeket végig kérdezgetni, mert valami medálról van szó, ami ugye megvédte a tűztől, valószínűleg tűztámadása lesz a... Who has this medallion? King Henselt. I saw it once. I don't know how he got hold of it, but he definitely had it. Were you at Brenna? Ah, yes. Cut down more black ones there than anywhere else. The Redanians were in disarray on the left when we joined the battle. Same with the Temerian regiments in the middle. We arrived just in time. Menno Cohorn commanded the Nilfgaardians. He was some leader. Even we feared him like fire. But somehow we prevailed. What happened to him afterwards? He refused to flee, died like many others. No, no one knows who did it, and no one ever found his corpse. Thanks, Civic. So long. Mert ilyen elég sok infót tudott ő. Ez a medál is segíthet, hogyha megkapjuk esetleg. Vagy valami. I need magic powder to mark out the runes. Are you aware that the formula requires powdered camphor resin? I am. Then you must also know that the resin is extremely valuable. Get Henselt to pay you. I need the powder to do the exorcism, reverse the prophecy, and release him from the curse. You should have said, I'll give you as much as you need. Thanks, on the king's behalf. I've one more thing you might find useful. What's that? You asked me for protective runes. I've done better. Take this grimoire, which details many. I believe there's even one for syphilis. I've marked my recommendations. Thanks. You must know a lot about the Wild Hunt, as one of the reigning majesties among mages. I simply cannot concern myself with folk tales about corpses flying about on intensely emaciated steeds. The Wild Hunt's no myth. Ennyi. Spoken to the king yet? Indeed, he was delighted to hear he can be cut from the curse. Great, because I need the medallion of the priest known as Crest. I heard it's in Henselt's possession. He'll give you nothing until you free him from the curse. Truthfully, I believe I understand him. You have a good chance of perishing when you confront the Draugrs. Give me a break, Deathmold. The two of you are just afraid I'll leave this entire mess in your hands. Ah, that is something I do not fear at all, for I know exactly why you are here. As for the king, you may curse him and scold him and call him a fool if you wish, though it's not something I would advise. Learn anything new about the curse? The mage on the other side of the fog is also probing the battlefield. A sorceress. How do you know? You shall know them by the fruit of their spells. Magic differs with the brain type that generates it. The female mind is simply laid out differently. It could be Triss. No, Witcher, it's someone far more powerful. Yennefer. See you. Itt nem nagyon van király. Meg kéne a hit szimbóluma legyen, gondolom az lenne a medál. De hol van a király?
Na jó, de hát ez most... Hogy oldom föl róla az átkot? Nincs is itt a király. Kíváncsi vagyok, hogy lehet-e beszélni vele. De kurvára nincs itt. Old fel az átkot. De azt nem mutatja, hogy hova kéne menni, hogy feloldjam az átkot. Jó, hát... valami más kéne addig csinálni. Gondolom én. Ezt kell megcsinálni ahhoz még, ugye? Ez lehet, hogy már aktív. Nem. Ez mutat valamit. Ja, az aha, látnok, hogy az öreg járus. Aha. Mind a kettőt megnézzük akkor. I'm done with this cursed place. Be slaughtered and squirreled again. You got a black cat. I said this nail was the closest to her right hand. You fool. Relics, artifacts, trinkets and talismans. Hallowed and highly valuable. I'm interested in objects that belong to the soldiers who perished in the battle 3 years ago. Not any old things. They have to be magically active. I know how to check. That's not my speciality, Witcher. I deal in relics. I found footprints at Sabrina's execution site. Do you know anything about that? Why would I? You found them, not me. Yet your boots are black from ash. Shh. All right. What do you want to know? Do you believe in the power of your merchandise? You mean the relics? Others believe in them, that's what counts. They'll believe in anything that gives them hope. Soldiers shit their pants and throw up in fear before going into battle. If kissing a rusty nail gives them courage, then in my book, it works. Do you remember the sorceress Sabrina? Same as all the others. Looked like a young nympho, but an old hag inside. You want to talk about her? See that freak who burns candles? Do you remember the curse that Sabrina placed on the king? When they set the stake on fire, she shouted something to the king. His face went red, but I couldn't hear very well. She probably foretold his syphilis. A gruesome death. Got anything in? Ash from the stake where Sabrina burned. Nails that fastened the wheel of death. Splinters from the wheel. I've also got some metal parts and some of the martyr's garments. Whatever your heart desires.
Igazából próbáltam, hiszen nincs valami olyan, ami kell a küldihez, de úgy látom, ez minden szart árul. Ez nem függ a sztoriról. Mindenképp most már a látnokhoz kell mennem. Aki ez, erre ki tudok menni? Nem nagyon. Csak arra kell menni. Szerintem a látnok meg abban a házban van, nem? Ami ott volt külön. Ez nem nyílik, ez az ajtó. Ez ami kovács. What do you want? They say blacksmiths are strong. I say they're fat pussies. And I say I can show you just how strong we... Careful you don't snap something. Show me your coin if you want to wrestle. Ez kandorozás. Azt hittem valami kovács vagy valami. Azért jól lepunciztuk, na mindegy. Azért jól esett. Mert nem, ez teljesen a másik irányba van. De át kell menni a hídon. Nem. Bizsergett a bizsergőm. Mik ezek, WC-k? A bounty-k. Talán ott föl lehet menni. Ezek eléggé haramiának tűnnek. Szia! Nem bántanak. Semmi stink. Mi történt? Belementem valami bűzbe, azt majd töklöttem. Jó volt. Pályahatár mi? Jó, de hol kell ott felmenni? Ó, ne bassz, hogy itt volt mentés. Mi az, hogy csak itt volt mentés? Ez egy jel. Így játék nem akarja, hogy folytassam. Hát hányszor kijöttem kapumban minden és nem mentett. Egyszer se. Gondolkoztam rajta, hogy menteni kéne egyet, de úgy voltam vele, hogy biztos mentett a dumák után főleg, meg a küldik után főleg, de nem. Akaratos játék, hát ennek az lesz azért, hogy abba adjam. Úgyis felkúrt. Ugye elment 1,5 óra semmire kb. Ja. What do you want? The soap. Did you Were you even? Thanks. There's eltűnt róla a sapka. I heard so long.
Hallod, lebeszéltem róla a sapkát. Nice work you did there. Csak mondom. Most nem tudtam... Szia Kempacsi, hello! Milyen helyzet, hogy vagy? Rég voltál már errefele. Remélem minden okés. I need. Are you? I am. Then you must Get you. Thank. What's that? You asked. Thanks. Ezeket már hallottuk. Are you sure? Cut. One. Small. That's. It was. Nice. Precise. See you. Effort. Ez volt a mézé. It won't just disappear. They say only a spell. Ó, az jó hosszú idő. Kempacsi, hát gyógyogassa, gyógyogassa. Everything fine? Relics up! I'm in. No. That. I've. Get your boot. Shh. Do you. Did. Where's Yahan's spear now? I don't know. Besides which, it's none of your concern. I simply won't talk about that. Eddig ez nem volt. You know Yahan? Never heard of him. Where'd you get the idea that I know him? Do you remember when they? Ezt hallottuk. Do you remember the same? You know Yahan? Never heard of him. So long. We'll see on the next battle. The relic will protect me. Not another fucking stone. Pedig itt elvileg simán föl kéne tudni menni valahol. De hát nekem nem úgy tűnik, vagy csak nem ott. Bemenni, de nem hiszem. Vagy mégis. Hát kapunk pénzt. Thanks for your help, Witcher. We were in a tight spot there. The rotfiends are multiplying like rabbits. We were on our way to see the visionary, bearing gifts and all. But I'll be damned if I'll take one more step that way. Wouldn't be on your way to see him, would you? If you are, give him this coin for us. Do what you will. Akkor megtartom. Hát kérdezi, hogy nem küldtek nekem valami ajándékot? Nem találkoztam senkivel. Milyen ajándék? Meg legfőképp kiküldte az ajándékot.
Zsír, Kempacsi. Zsír. Hát gyógyugassa. Tudtuk, hogy idő lesz, de akkor az már elég nagy fejlődés. Örülök neki. Reméljük, hogy semmi... Over here, inside the candles. Semmi hátránya nem marad. Quick, you'll be safe here. Hol az itt? Over here, inside the candles. Okay. We're safe here. I awaited them. They were to come bearing gifts. I heard their cries. Guess they were attacked. If they're not here, they must be... Nem láttam őket. Élnek, de nem fognak neked pénzt hozni. Most adjunk neki pénzt. Legyünk izék, hogy jó geráldok. This is but half. Why I'll not do more than braid some wicks for this? What you want from me? I'll not believe you came here by chance. Yeah, you're right. Ez hogy csak a fele. Learn some things, and few are willing to talk. Sabrina Kurva, Glevis's mármint, story. hogy mindjárt visszatöltöm és megtartom. Listen, I'll not speak with you until I get my coin. Pure and simple. Though I do provide charitable help to the faithful, if you were to become one of them. Adok neki 5 orent. Do you mock me? What's the idea? This is piddling. Vacak. Akkor kapsz 6-ot. Adok neki 10-et. Do you mock me? What's the idea? This is piddling. I've heard a lot of good things about you. All right, I'll become a follower. Wonderful. Listen then, for I'll not say this twice. If your intentions are pure, you will do as I fasz a ask. Kempa, örülök neki. Each Gyógyulgassál, convert must pass pihengessél. a test. You will spend the night at the Épülgessé old shadow fölfele. of Sabrina's pupils. Where? Twin lakes I have named in her honor. Is that all? Before you kneel to meditate, you will drink the mixture I shall give you. You must then remember all that occurs. That's very important, as you'll need to recount it to me fully. Inkább fizetek. I'll come back once I'm done. Inkább fizetek. Nincs kedvem visszaemlékezni meg ilyenek. Pláne nem most. Most már megyek, úgyhogy így nem fogjuk folytatni. Még azért ellopom, amit lehet. F-et. Jó, na, innen fogjuk srácok folytatni szerintem holnap. Még információ, valaki nem látta volna a Discordon, holnap reggel nem leszek. Dolgom van megint, úgy mint ma. Délután leszek, úgyhogy valószínűleg holnap folytatjuk. Szombaton valószínűleg nem leszek, mert hétvégére program van, úgyhogy szombat-vasárnap most pihenő lesz. Nem mondom 100%-ra, mert nem 100% még a szombat, de készüljetek, hogy lehet, hogy nem leszek szombaton se, jó? Úgyhogy ez esetben majd akkor hétfőn találkozunk reggel. Jó, úgyhogy holnap délelőtti reggeli stream nem lesz, délután viszont leszek, úgyhogy valószínűleg a Witcher-t fogjuk folytatni, ha csak nem játszunk valamit a srácokkal, lehet, hogy egy kicsit játszunk mást, hogy ne legyen már mindig csak Witcher. Úgyhogy ez a terv. Jó, meg hogy tudjatok róla. Addig megnézem a nyomozósat. Melyik nyomozósat? Ja, izzét? Rimadört? Vagy melyiket? Az olaszt? Hát lesz mit visszanézni, van mit visszanézni. Akkor még találkozunk, mielőtt hazaindul szerencsére. Hát holnap leszek délután mindenképp, srácok. Tehát délután leszek. Szombat-vasárnap nem leszek. Az nagyjából a vasárnap az fix, ugye, a szombat az hát olyan 90%. Jó, úgyhogy holnap délután mindenképp találkozunk. Majd még beszélek a srácokkal, hogy játszunk-e valamit így együtt, vagy sem holnap.
ha reggel megjöttem, aztán majd beszélek velük, hogy délelőtt, inkább már az délelőtt lesz. Úgyhogy ez a szituáció, srácok. Úgyhogy nagyon szépen köszönöm, hogy itt voltatok. Hát ha más nem, akkor a Witcher jövő héten folytatódik. Úgyhogy addig emészszétek a történteket. Mert van mit. Jó, aki pedig nézne mást, mint ahogy most írt a Gorman is, hogy visszanézi, meg mit tudom én, YouTube-ra föl lettek töltve az előző heti vodok, úgyhogy azokat is vissza lehet már nézni, úgyhogy van mit nézni. Remélem azért majd 2 nap kibírható lesz nélkülem, szerintem igen. Úgyhogy főleg ebben a nagy melegben úgyis mindenki csak döglődik, úgyhogy ja. Kell amúgy is egy kis kikapcsolódás majd mindenkinek. Jó, úgyhogy holnap délután jövök, ez fix, hogy reggel nem leszek, úgyhogy 3-kor találkozunk. Aztán, hogy mi lesz, azt majd a menetrendben ki fogom írni délutánra, srácok. Jó, úgyhogy nagyon szépen köszönjük, hogy itt voltatok, srácok, pihenjetek jól, legyen szép estétek. Szevasztok!